Ötödik ének. Toldi Miklós ezen igen búsult vala, Ilosvai. Rozgonyi Piroska föltette magában, hogy megtöri szívét fájdalmas igában. Ketté szakad ám bár, és ha könnyez vért is, feleségül mégyen Lőrinchez, azért is. Toldi bosszújára, maga bosszújára, szűzett meggyalázó lovagok csúfjára. Halni, ha lehetne, ó, halni szeretne. Szűnjön meg az élet, csak a becsület ne. De könnyű halálhoz, mint semmi reménység, játszik piros arcán az ifjú egészség, s úgy védi magát a viruló ép élet, soha öngyilkosság eszébe se rémlett. Ám, rózsa lehervad, hervadjon el, ő is. Virági lehullnak, úgy hulljon el, ő is. Kell lassan emésztő szél, köd a száj, féreg. Neki a házasság legyen ilyen méreg. Legyen neki undor, ami másnak tetsző. Ami élet másnak, neki életvesztő. Legyen neki átok, ami másnak áldás. Neki nem jegyváltás, de halálra váltás. Mennyasszonyi fátyol neki, szemfedője. Mennyasszonyi ágya neki, terítője. Maga magát százszor azon elsírassa. Ezt ha nem gondolta, ezt érzi Piroska. De mikor az első indulat alábszállt, kereste szegény szív, a fogódzó nátszált. Azt keresi titkon, éjjente naponta, hogy miután áhít, még neki sem mondta. Nem érti Piroska, mi vonja Budára, enyhülve miért vársz gondol ez útjára. Mit maga sem sejt ő, arra van a lejtő. Minden óhajtását édesdeden ejtő. Ott van, ki szeresse. Ott az, ki gyűlölje. Nincs távol, akárhol maradása tőle. Mint az akasztjánhegy, griffmadarak honja, száz mérföldnyiről is maga felé vonja. Jegyzet. Népi és geográfia szerint, mely a Brunswick históriából szivárgott népünk közé, mágnes hegy a tenger közepén, mely minden hajót s egyéb közeledő tárgyat magához ránt. Hadd lássa hidegnek, vagy lássa betegnek, büszkén dacolónak, vagy szíveszegetnek, nyeszeresse, szánja, mellőze, utálja, ő pedig elhaljon, de szeme láttára. Csak előtte halljon, a lelkire halljon. De hát, az a nátszál nem lebegott, valljon. Na talán a bántást a lovag megbánta, s édes szerelemre fordulna iránta. Ó, te dacos bús szív, mely halni akarnál. Tudod azt, áruló, ki van az udvarnál? Nyom téged, igen, nyom. Toldi lovag bűne, mikor a bocsánat egy szótba kerülne. Rozgonyi is gyakran sürgeti Budára, öröme büszkén süt a leány bújára. Aranyosnak látja fekete felhőjét, látja benne csupán háza emelőjét. No, fiam, Piroska, lám, igazán mondom, bizony, fiam is vagy. Az vagy te, galambom. Volna fiam 7-8, mindannyi levente, nem hozna leám oly becsületet, mint te. Vendég azonban Lőrinc is a háznak, együtt az öreggel 7 számra vadásznak, gelice búgástól, szerelemtől ráér, nem is azért él hal, inkább vagyonáér.
Ezt is eleinte kegyesen fogadta, szeme szavakincsét fölpénzül odatta. Erőltette magát Piroska hiában, vergődhetik immár szavahálójában. Végre az indulás várt napja közelge, már kezde ürülni Rozgonyi őstelke, szomorún Piroska az útra valóját rakosgatta, szegény halára valóját. Mozdultak is a nagy társzekerek lomhán, az utolsó percet mind közelebb vonván, mikor a ház régi falusi gazdája kocsira ül, s mellé szép eladójánya. De nem vala könnyű megválni hazúról. Repes a hír régen, hogy elmegy az úrról. Most az egész vidék ügyefogyott népe egyszerre falunkint tódulnak elébe. Tettek olyan áldást, szívreható dolgot, no hiszen nem lesz több a világon boldog, csak századik ebből rá örömet hozzon. Csak ez az, angyal szép, angyal jó kisasszony. Elrobog a hintó, oda is ér holnap. Szép háza Budán is volt Rozgonyi úrnak, azóta se látta nagy palota házát, mikor Lajos atyját, Károlyt koronázták. Ott vala csák ellen maga is Rozgonynál, de hogy fia nem lett, jánya se több annál, kedveszegetten ült falun, és nőtt mája, míg bele új lelket nem önte királya. Nem mozdult vala még Lajos Budavárból. Hirdetve alig volt Trencsénhez a tábor, mikor a felséghez Rozgonyi fölére, s vitte Piroskát is a tiszteletére. Bezzeg elámultak udvara mi fényes, urai, szolgái, maga mégsem kényes, igazán nem látszott a különbség rajta. Ott kezdte velük, hol kesziben elhagyta. Nyájasan előre köszön, Isten hoztát, biztatja ne féljen remegő Piroskát. Ki, miként nagy hangos templom alatt járván, fél szinte haladni, lesüllyed a márvány. De csak addig volt ez, míg közelebb értek. Lajos előtt önként meghajol a térdek, nem hagyta. Piroskát fölemelte kézen, s mondá, hogy azonnal bemutatás lészen. Fényes palotában ősi Visegrádon lakozott Erzsébet még többnyire nyáron, mely az urájé volt, Károly nagy királyé. Ott érezte, hogy ő igazán királyné. De felváltva az új palotában is tart, melyet fia Budán építette, udvart. Övé vala ennek jobboldali szárnya. Oda ment Lajos be, s a Rozgonyi jánya. Ül vala királyné, Lajos édesanyja. Nappali termében, mivel udvar van ma, mellette királyok leányai ülve, főuraké vagy száz, mind állva körüle, mint a halovány hold, noha sápat fénnyel elnyomja az apróbb csillagokat éjjel, de azért nem könnyen hagyja magát egy sem. Lopva előpillog egy-egy tüzesebb szem. Reggeli készcsókja köszönése mellett Lajos bemutatván távoznia kellett, s ott hagyta Piroskát anyja előtt térden, ki kezét, az épp balt nyújtotta kimérten. Megrezzent a leány eme hideg kéztől, bár gyönge, fehér is liliom szép víztül, gyűrűi gyémántján ajka lehét hagyta, s térdelve parancsát elvárta, fogadta. Végre királynénak lágyult szeme éle, fodorodott kissé ajka sovány széle. Állj fel! Szava nem volt se szelíd, se metsző. Társai tudták már, hogy az új lány tetsző. Vált vele 4-5 szót, nagysebesen kérdez, azután rendelte fejedelmi vérhez. Szép örzsike mellé udvari leánynak, kisasszonya mellé a bosznyai bánnak.
Még az öregasszony udvart nem bocsáta, jegyzett, főudvarmesternő. Szép őrzse piroskát meg sem igen látta, de mikor oszlának, kezdte legott csókon, s ragadá kézfogva hosszú folyosókon, nem szól neki semmit, nem kérdezi, szóljon, csak vitte sebesen, mint madarat sólyom. Odahol tisztán és otthonosan várja puha pehelyfészke, szép szűzi szobája. Ott szembe magával hevesen fordítja, kezeit két kézzel széttartva szorítja, néz a szeme közé, hosszosan és mélyen, hajolva felé, hogy ajka odaérjen. Szeretlek, te leány! Kitörőleg mondta, miután az ajkát ajakához nyomta. Ezt a mosolygó, csókra való szádat, hozzá szemeidben, az a mély, mély bánat. Nekem is van nagy búm. Nem bú. Fagyok, égek. Szerelmes vagyok én. Szeretem a léget, az álmat, az árnyat, a napot, a holdat, az elérhetetlent, ki sem mondhatókat. S titkolom a légtől, a csapodár széltől, a naptól, a holdtól, az árnytól, az éjtől. Rettegek álmomban, elárul az álom. De nézz ide, nem fáj, egy sziszneül állom. Szólt, s még ez utolsó szavait elmondta, szép ujja begyébe, tőjehegyét nyomta, piroska sikoltott, hogy elveszi tőle, mosolyogva hátrált a másik előlde. Hagyján, kacagott föl, hiszen ez már semmi, valaha még azt is megmerem én tenni, s mint nézi rubintját gyönyörrel az ötves, megnézte a csöpvért, s ízlelte, hogy édes. Aznap egész estig titkát meg is őrzé, szeretni piroskát őrze, alig győzé. De mikor jó későn nyugalomra tértek, panasza feltörte azt az erős kérget. Odafutott hozzá hirtelen az ágyba, cseppet sem törődvén, hogy a szűz hold látja, odafeküdt mellé, csókolta, ölelte, gyenge fehér vállát pirosra lehelte. Ott neki meggyónta szívbeli bálványát. Szereti a földnek koronás királyát. Ő, kicsi néptörzsök s fejedelem lánya, szemeit a napra, nagy Lajosik hánya. Tudja, mi lesz vége, ám hadd legyen ennek. Világa elalszik a vakmerő szemnek. Tudja, Lajossal már ki van eljegyezve, de ha nem volna sincs közelebb a messze. Piroska azonban fakadott sírásra. Neki lett szüksége a vigasztalásra. Megesett a szíve kisasszonya sorsán, maga állapotját ahhoz elgondolván. Gondolta, de nem szólt. Visszás neki. Bátor szerette, csodálta, őrze, hogy oly bátor. Neki ez a nyíltság vált lehetetlenné. Úgy érezte, hogy a világért se tenné, hanem annál többször múlt el olyan este, hogy Toldit egész nap nyomtalanul leste. Lovagok csörtetnek, daliák, apródok. Csak az az egy nem jött. Az az egy nem volt ott. Kérdeni szót nem mer, ám sürgeti apja, jegyese, az udvar, a menyegző napja. S még egy nap a másra görgeti ónsúját, csak az Isten tudná szíve nehéz búját. Toldi pedig kezde mélylő torony alján ocsúdni, sajongó tetemi fájdalmán. Ellene föllázott minden ered tagja, erejét, mozgását neki megtagadja. Nem tudja, mióta, hol, mi okon fekszik. Ködös ébrenlétből álomba menekszik. Álma világosság, szín, mozgalom, élet.
Csupa homály, holt, vak, üres az eszmélet. Hanem amint egyszer, álmát kicserélve, feszíti szemét az alaktalan ébe, feje felett négyszög nap támad előtte, s emberi hang és szó árad ki belőle. Toldi figyel. Lassan, mint újra szülemlék, a képzet, az érzet, az eszme, az emlék, nyers, durva kiáltás füleit szaggatja, melynek szitok, átok, és ez a foglalatja. Toldi! Kiált a hang. Bezzeg nagyot estél! Ott vesz meg, ebanyád, ha még meg nem vesztél. Tapadjon a bőr rád, mint asszú fakéreg. Nedves, büdös almon, egyen meg a féreg. Szüntelen éjség közt élted alig vonjad, táplálja a dohos víz, elepedő szomjad. De ne hajj meg, sőt, éj, amennyi elég lesz, hogy halni óhajthass, hogy kínodat érezd. Ismersz-e? Nem ismersz? Nézz hát ide, nézd meg! Jodok áll itt, fia ama csevítéznek, ki Dunaszigetjén meggyilkol a kardod. Szímerben a képét szemtelenül hordod. Most fogva vagy, itt vagy az én csaptatomban. A leány rablás jól ütött ki valóban. Ostoba, tudd meg hát, és egyen a méreg. A farkas, a bárány, egy hasi testvérek. Azt hallom, erős vagy. Nosza hát, dönts széjjel sziklafalú tornyom vállad erejével, s híred az égig bár csillagokig szálljon. Nosza, próbálj onnan kirepülni szárnyon. Ott vesztél, cudar, ott. Nem férfi bosszúja temeti el híred, de leányzó gunnya. Kik veled a tréfát kezdik erős lógon. Jer! Apád gyilkosa, te rabod lesz, húgom. Toldi kezét nyújtál, még a beszéd tartott, s egyre hanyat fekvén motozzá a kardot, de fájt keze szörnyen tapintva, sokára ráakadott éppen a markolatára, gondolta, derék lesz mentiben a szónak torkába hajítni, a szidalmazónak. Nem bírta fel. Ami nagy nehezen búga ezt halva, rikoltott jodok áldász húga. Élsz hát, no csak éj is, örökre se bánnám. Emlőmön az éltet táplálni kívánnám. Gyűlölném a halált, ha kegyelmet adna. Bosszum éjtorkából hamar elragadna. Bosszúval, örökre kapcsolva leendel. Hozzám, deli hű férj, mint más szerelemmel. Ez a holtomiglan, ez a holtadiglan. Elmondod-e, Toldi? Nem mondod? Ez így van. Van-e mátkád otthon, nőd? Gyermeked, árva? Soha nem borul az apja sírhalmára, vakká sírja szemét a kedves utánad, s könnye kifogytával maga is elszárad. Nem, nem. Dobja magát dögleletes kébe, nevedet hurcolja bordélyok ölébe. Ölével a híred öli minden éjjel, koldus gyermeked is megköpik útfélen. Toldi felelt még egy tompa nyögő jajjal. Eszébe jutott a tiszta fehér angyal, ki ragyogó tündér lakosa lelkének. S kitől gonosz ármány, így különíté meg. Összecsikorítá foga éles malmát, s ha mi felülmúlja mostani fájdalmát, s enyhíti szerelmét, dühe az, hogy álljon bosszút, eme rablón, s neme hagyott jányon. Cseheknek azonban császári királya hadaromlásának már végére jára, hogy esett, mint történt, serege gyors veszte, mely idegen tábort Prágáig erezte.
és megtudta előbb is nagyra nyitott szemmel, hogy tájára sem ért annak magyar ember, kivéve Lajossal az udvari falka, mely a rémült várost neki elfoglalta. Megtudta továbbá, s mérget epét forral, hogy népe csatát sem mert állni aporral, nem is ütközött meg viadarra szállván, de meg az ellenség erején és számán, mint szembedobott nyáj eredett futásnak, sarkát az ijegység tapodá egymásnak, nyíl kopjas üvöltés riogatva hátul, de nagyobb kárt valla rablók csapatától. Tudnillik, a bércek zordon kesejűi zsákmánynak előre kezdének örülni. Cseh morvahegyekben vala rabló fészkek, lecsapni a völgybe idején nem késnek. Fogadák a rémült szaladókat szembe, szorították tűzvíz két gyilkos elembe. Sokat önvérükből leölének harcon, sokat elfogdostak, hogy eladják sarcon. Ezt hallva Cseh Károly, birodalmi császár, hogy alatta így foly gonosz embervásár, megszégyelte magát, s udvara láttára fogadá keresztes kardmarkolatára, hogy lakomán kejhet szűz ajka nem érint, hogy volna fiam bár, vagy rokonom vérint, hűvejébe addig vissza se száll kardom, valamíg a rablót egyik ki nem írtom. Zászlós hada mindjárt rendeli, begyűjjön, nemes a közjóra, mint lóra felüljön. Királyi szemében maga tábort járat, megvéni hadáltal minden olyas várat. Azonban e harc most mit érdekel engem? Ki nem a jó császár érdeme itt zengem. Neki dicsőség, ha kipusztul a féreg, én Toldihoz ismét az enyémhez térek. Jodovna, ki esküdt megtorlani apját, éjszomjan elölni nem siete rabját. Ő maga titkon is ápolta, hogy éljen, bort neki jó étket bocsátva kötélen, mondotta, bosszúját halasztja továbbra, hadd álljon először hős betege lábra, s mikor a természet dúl, full, zsarol önkint, gyötrelmeit akkor neveli csöppenként. Fel is üdült Miklós, hihetetlen gyorsan. Ereje kész orvos, vére csupa balzsam, valamint az erdők viharedzett vadja sebeit egy-két nap éppé nyalogatja, s vele üdült vágya, bizalma, reménye, hogy a pokol undok fekete kéménye bizony egy óráig sem tartja lefogva, csak erőgyűlhessen e bénatagokba. Mihelyest elhagyta feküvő szalmáját, kezdé tapogatni börtöne homályát. Ha valamely bézárt ajtóra találna, melyet kifeszítsen, nekivetett válla. Nem lehet. Csupa kőfal, ameddig eléri. Bontani kardjával hiába kísérti. Megásni alóról kísérti hiába. Kőszál gyökerébe van börtöne vágva. Fölnéz, a sötétség oszlopa elnyomja. Szétnéz, falak által szorul összegondja. Nem látja, de érzi, meredeken, szűkön, s elfutja szemét egy kínos, keserű könny. Letörli a cseppet. Türelem azt tartja, hosszú időn lépcsőt majd ró neki kardja. Szikrázik acélja, visszarugó kőben, s dilibre darabra szakad a kezében. Toldi vitéz áll most két puszta marokkal, megrázza sövényét riadó haraggal, dühetető pontján harap önkarjába, hogy minden ereje hiába, hiába. El kell veszni tehát, becstelenül gyáván, temetve, feledve pokol éjszakáján. Ama mennyországtól küszöbén elválva, s mindezekért bosszút, még bosszút sem állva. Ekkor az áldott nap egy sugara folyt rá, szőke piros arcát,
Jodovna lehajtál, s leszólt neki halkan a néma sötétbe, két felül a hangot tenyerivel védve. Toldi, felépültél. Azt köszönöd nékem, meghozta erődet jó italom, étkem. Gyilkos a nemzőmnek, gyermeke táplála. Meglátom. E jóért, van-e benned hála? Többet is, ó bajnok. Szabadulrá tészlek. Jodok elment, s éjjel hazajön, mint a részeg. Jodokot én éjjel megölöm az ágyban, mert nem tudok érted hova lenni vágyban. Esküdj meg, enyém lész, ha nem akarsz nőddé. Lásd, szép vagyok, ifjú, kívánj, szeretőddé. Kincs van-e várban sok? Gyere, vígan, éljünk. Az erő, a szépség sokasítsa, éljünk. Toldi csak elszörnyed ez iszonyú jányon. Feledé, hogy selből íj alkula álljon. Nem is jut eszébe, de hiába jutna, az őszinte bajnok még úgy se hazudna. Mágjára boszorkány, he! Aki feláldott, várj! Kapjalak egyszer kezemre, kiáltott, és rázta fel öklét, egyebet sem mondva. Erre kesejüként üvölte Jodovna. Rohadsz te lovak hát, érzem is a bűzöd. Ám lásd bosszumat, ha szerelmem előzöd. Könnyen elengedtem apám megölését. Testvérem eladnám. Egy hév ölelésért. Nekem az mind nem kell. Bosszú, tehát bosszú. Mán kezdve halott vagy, de halálod hosszú. Eleven rohadsz meg, de magad kerested. Nem lesz soha másé, ha enyém nem tested. Eszókkal az ajtót dühösen lecsapta, vigasztalan éjben Toldi vitézt hagyta. Fekete éjfélnél is feketébb gondban, az idő jel nélkül sietett azonban. Fényes nap az éjjel dali táncát lejti. Toldi, melyik másik, soha nem is sejti. A szép tarka világ neki egy sötétség, örvényzik alatta feneketlen kétség. Majd örökös éj szomgyötrelmei jönnek, bőtjei mind hosszabb, sanyarúbb időnek. Előre az étket meggyűlöli orra, s visszafanyalodik bizonyos undorra. Képzelme, piroskán enyhülni se szállhat. Elnyomta az embert benne dühös állat, s mennyei lelkében, ha nem esett kár még, környékezni azt is őrületes árnyék. De mi ez? Pokolnak szakad-e rá torka? Hull rá a magosból üszök és sziporka, lát odafönt lángot kavarogni füsttel, veri fülét nagy zaj. Az ítélet jött el. Mint éhes oroszlán Dániel vermében bömböl egyet, szörnyűt börtöne mélyében, megrendül a szikla beléje tövestül, s mennydörgve hat a nagy zsibajon keresztül. Meghallotta, ha csak mellébe rezdült is, még akit az anyja földsiketen szült is, emberek a hangra, nosza jőnek, mennek, kell lenni, kiáltják még ott elevennek, útat egész addig írtanak a tűzön, s kötelet dobván, mit derekára fűzzön. Toldi, az Isten szép ege alá jő fel, szabad levegőjét méri táktüdővel. Tőlük az egész sort nyomba megértette, hogy Károly rabló kapuit bevette, fészkébe Jodoknak hajítatta csóvát, s meglelte húgostul már az akasztófát. Látta is útközben. Bosszús vala Toldi, hogy bosszúját rajtok nem tudja kioltni. Mégis elirtózott szeme így látványtól. Csúnya bitón függő, szép ifjú leánytól. Úgy kell neki, mondá Toldi vezetője. Buja zsivány volt ez, holtak szeretője.
ifjakat elrablocs, megölé a karján. Tízszer te Jodoknál gonoszabb volt a jány. Jótoldi azonban táborhoz elére, lakoma állt éppen ez nap örömére. Kínálták, le is ült, volt sok ital, étel, verseny bizony a hős falatoza héttel. Azután császárnak színe elé járul, röviden szép szót tesz mostani sorjárul, hogy a neve Toldi, Toldi, Lajos híve, most e cudar rabló, mit tőn vele íme? Felségedet, úgymond, én csak azon kérem, hadd bizonyítsam meg régi jeles hírem, valamennyi rablón bosszúmat hadd töltöm, nevemen így csorbát, ne hagyjak-e földön. Megörült a császár, kapva kapott rajta, mert Toldi nevétől zeng mindenek ajka. Bizonyos, a rablót ez elírtja szörnyen, keze alá adja Sergely javát. Menjen! Ott a zsiványhaddal Toldi hogyan végez? Vonatja karóba, kötteti, kerékhez. Jobb az idők fájtlát rá visszaterítnem. Csak az útjogból még ez egyet említem. Történt, mikor egy szép ligeten menének, csuda volna, ha nem megesett történet, paripanyerítés, vihog egy bokorból, Stoldinak a pejkó csak elibe fordul, nyerge azon módon, s minden egyéb szerszám, két kéz kardja is ott lóg vala nagy pajzsán. Bántani olyvad volt, száz brátje se merte. Ember vagy, a hős mond, csókolta, ölelte. Ülj fel, lovag, ülj fel az okos jószágra. Röpülj haza rögtön szép Magyarországra. Hagyd te a rablókat, ne keresd a híred. Boldogságodat úgy még tán utoléred. De noha szerelme kétszeresen vonja, nem lehet, addig már lehetetlen, mondja, valamíg a rablót rendre le nem vágom, hogy csúfra ne légyek idegen országon. Várhatja Piroska Toldi megérkeztét, nyomhatja fejével ablaka keresztjét, szép szemeit nappal nézheti fájósra, sírhatja ki éjjel, mint a piros rózsa. Hősök az udvarnál, noha jönnek, mennek. Egy se hoz enyhülést e szomorú szemnek. Még amíg távol olyan is egy szálig, közeledvén az is idegenné válik. Nem állhatta tovább, reszketve, pirulva, szép örzsének egyszer nyakába borulva. Ne neves ki érte, szép örzsike, lelkem, ha valamit kérdek, ne ítélj meg engem. Ím a leventék mind harcból hazajöttek, lenn a pesti mezén tábort is ütöttek. Toldit az udvarnál mégis sose látom, rokonom pedig ő az anyai ágon. Jaj, te szerencsétlen, felel a bán lánya. Nem rokonod? Látom. Itt a fejem rája. Szereted, mint én azt. S kínja szerelmednek, annál gonoszabb, ha máshoz erőltetnek. De ne búsulj a föld gyomrának alóla. Ide teremtem, vagy bizonyos hírt róla. Csak vald be! Szegénynek szót kell lefogadni, s nem merte, nem tudta, nem bírta tagadni. Mindjárt a kisasszony kész ürügyet formál, kezd nyomozást titkon az egész tábornál. Toldinak úgy mondák, fegyvere hordója, ha valaki, az tud bizonyosat róla. S nem nyugovék őrzse fordulatos ésszel, míg szembe nem álltak jó Bence vitézzel. Kimidőn a kérdés velejét meghallá,
így egyenes választ teve azonnal rá. Hát, kérem, alásson, annak ez a sorja, Huld bizonyotta cse, akar a poszdorja, magam is vagy 20-at tudom, elapróztam, pedig én csak gazdám szemetén tallóztam. Jó, jó, nevet őrze. Nem az itt a kérdés. Látszott a vitéznek, hogy ez a szó sértés. Többi viselt dolgát elnyelte morogva, azután így szólott, újra beléfogva. Nos, hogy kiraboltuk Prága jeles várát, mennyi közös kincs volt, csupa gránát, skárlát, kopjával az ember singjét neki mérte. Igaz, hogy a gazdám megfizetett érte. Őrzsike még egyszer a szavába vágott. Elhiszem, ifjú hős, nagy daliaságod, de toldi felő szólj, hova lett? Hol vált el? Mire Bence kissé bosszúsan kiált fel. Ejnye hiszem, mondom, arra jövök éppen. Hát biz az úgy történt, akar a mesében, egy rengeteg erdőn, hogy lépve haladtunk, hát egyszer a föld is rászkódik alattunk. Nézzük, micsoda ló, miféle sikoltás. Hát a király jányát viszi egy nagy óriás. Utcu, egyéb sem kell a nemzetes úrnak. Utána ered, mint az agára nyúlnak. Szorítá a Pejkó, de a másik győzte. Nosza, na most Pejkó, de már megelőzte. Útakon, út nélkül, völgyön le, hegyen fel, ameddig az ember kísérheti szemmel, s nosza, befordulnak oda fenn egy várba. Mire odaértem, kapu be volt zárva. Váltig zakatoltam, nem eresztettek bé, azóta se láttam jó uramat többé. 3 egész nap egy útbeeső csárdán szomorún kucsorgék, toldi vitézt várván. Azután a tábort siettem elérni. Ej! A nemzetes úr, van is ott mit félni. Megöli az óriást, tudom, egy muk nélkül. Azt a deli tündért vette feleségül. Sűvei most már mind hercegek, királyok. Üthetik a nyomát idevaló jányok. S vajon így történt ez? Erzsike próbálá. Fogd, ez az erszény, de megesküszöl ám rá. Már hiszen az óriást nem mondhatom. A volt, Bence felel, csak hogy maga, lova, nagy volt. A király leány is. Az-e? Nem-e éppen? Nem tudom. Ebb volt a keresztelőjében. De hogy a történet való igaz, erre esküszöm az élő, nagy örök Istenre. Így Bence az 50 aranyat megkapta, vergődni piroskát sebeiben hagyta, mint lelövött gerle vergődik az aljon, s kit őrze se tudta, mivel vigasztaljon. Toldinak ezt nyilván hirdeti kalandja. Nagyobb neki annál a legkisebb gondja, árva piroskához, hogy sem hazatérne, s kezihez békülve bocsánatot kérne. Ó, hányszor, ijesztő éjjein úgy tetszik, hogy vérben előtte fagyban a hős fekszik, idegen bércek közt elhagyva, feledve, végig se siratva, hanttal se temetve. De megint jő perce, még iszonyúbb ennél. Egy gondolat, amely keserűbb mindennél, melyhez amaként is nyugalommal véli. Él, él, de világát nem te veled éli. Ó, hányszor a két szűzkebelét habhánja, vaj mit évő légyen a rozgonyi jánya. Néha egy-egy tanács indul egész hévvel, de maga a szóló megakasztja dével. Hát, ha bizony, jaj, de... Tudod-e mit? Á, de... Hát a királynénak elpanaszolná-e? Nem, felel a másik hirtelen és bátran. Jánya, ha volnék sem. Én árva anyátlan. Megragadá őrze kezeit társának. Igazad van? Bűn itt érzeni a lánynak. Itt csak ez a sok dísz,
Fagyos és szent pompa, vagy képmutatónak kell lenni naponta. Nem szólni, de nézni, nem nézni, pirulni, gondolatot színnel, hanggal elárulni. És valamit csak sejtsen a királyné róla. Nem hiszem, éltében fiatal lett volna. Szabadulás módja nekem immár készen. De te oly félénk vagy, leány, vagy egészen, ugye te nem mennél így viruló korba. Boldogtalan, éj te, menj te kolostorba. Nyersz a királynétól dicséretet ezzel, mátkai nyűgödből egy szóra menekszel. Elválasztana, ha már hitlesen lennél, semmi egyéb újat nem képzelek ennél. Ó, nyögte Piroska, lelki könnyűt sírva. Azt az öreg embert nem viszem én sírva. Nem élne az régen, a remény táplálja, hogy lesz örökösse, támad unokája. Most a kegyelem szó felfújta reményét, hogy visszaörökli háza letűnt fényét. Ó, e buborékkal élte is elpattan. Szívem, ráncsa ki bár-e kéz, odaadtam. S látva, hogy az ellen, amit sorsa végez, nincs menedék földhöz, írgalomért, éghez. Egy öngeteremtés, Piroska, ezentúl kezdte magát törni a kötelességhez. Megnézte merően azt a sötét pályát, míg szeme apránként megszokta homályát, s addig erőltette a mosolyt arcára, szívébe is olykor lehatolt sugára. Mire alig látszott addig ügyet vetni, most látszik a munkát szinte siettetni. Hetek óta foly már, nagy készület ím ez. Mind az egész udvar neki var és hímez. Piroska az éjből is nappal csinálna. Érdekli fölöttébb az utolsó pálha. Sürök, forog, intéz, maga szabja, bontja. Ó, csak hogy egy gondtól csillapodnék gondja. Csak mikor eljött a legutolsó éjjel, óriás bizonyosság zuhanó terhével borult le magányos hajadon ágyára. Sírt az elelfúló forrásvíz módjára. Anyám, jaj, anyám, így szakad a szó tőle. Miért kell sietned oly hamar a földbe? Vagy már, ha le kellett kora sírba szállnod, miért nem odavitted árva kicsiny lányod? Ó, mert ha te élnél, bizony én is élnék. Ami velem történt, soha nem történnék. De mit tehet a lány árván, növeletlen, kemény férfiak közt elhagyva, egyetlen? Ó, nézd le! Tekints le amaz üdvösségből, s ha van egy balzsamcsepp földi reménységből, ha van ott irgalom, kegyelem számomra, boldogtalan szívem, enyhítsd nyugalomra. És felimádkozván hajnali mécs mellett enyhült is. Azonban készülnie kellett. Vidori fiújánykák fülébe csevegnek, eleven bábjáték az ilyen ezeknek. Öltöztetik immár gondos ügyes kézzel, kiki boldogságból lehetetlen képzel. Azt hiszi, nem kell több, csak hogy angyal légyen a mennyasszony, s mindjárt mennyországba mégyen. Még aznap örökös szent fogadást tőnek, oltára előtt a kereszten függőnek. Ott van a királyné ragyogó udvarral, ott rozgony, büszkén a daliás tarral. Piroska kicsinybe, hogy holtra nem ájul, erejét kölcsönzi
ősz atya hajáról. Szívből, szeretetből, rebegi. Hozzám én. Add Istenem, e szó legyen igaz. Ámen. Őszi levélhullás szomorú szakában Ballag hazatoldi tűnődve magában, kiöli a rablót az utolsó házig, most bosszúja hültén, szíve lohad, fázik, levele császárnak, s gyöngyös adománya terheli a tarsolyt. Jaj, de mit ő bánja, szemeit csüggeszti lovalába mellé, mintha sok elvesztett idejét nem lelné. Kérdezi madártól, nem meri embertől, reszket is a hírért, reszket is a hírtől, ki láncsa szegezve rohanna veszélynek, félve halad szemközt a budai szélnek. Ne beszélt ki, búrszél! Haraszt! Ne susogd el! Bérci magas visszhang, állj elibe! Fogd fel! Ne hallja korán meg! Ami úgyis késő, mi messze szakadtak, az a leány és ő. Budára beérvén, kerülé az udvart. Félrezugon fekvő kicsi házához tart, hol Bence uratlan henyeségben várja, s kis Varga kapusnak cincok citerája. Toldi, se kérd, sem hall újságot ezektől, bár köhögős Bence csupa jó hírektől, de minthogy urával szóba sem mert állni, aranyait kezdé ravaszul számlálni. Toldi csak elnézte neki, egyszer-kétszer, végre nem állhatja. Nosza, hol tevél szert te semmire kellője tömérdek pénzre? Bence oda nyújtá, hogy emelje, nézze. Jaj, nagy uram, mondá, sora van mindennek. Keresték, nagy uram, az a sora ennek, ahol az úr kedves, ott ebbe is kellő. De hallgatok inkább, én semmire kellő. Így Bence magából kiszedé kérdetlen, hogy valaki Toldit szereti kegyetlen, valakid, de még ki, nem akárki lánya, kisasszony, az is fő, Bosznya király lánya. Toldi riadtában majd holt eleven lett. Tudta Piroskát, hogy lakik Örzsi mellett. Nem volt vele másik? Kérdezte szorongva. Volt az, ki megesküdt. Minap a templomba. És nem nézve haragját förgeteges ének, Toldi rohan, száguld, mint kóbori lélek. Birkózik a széllel, Buda nyílt utcáin, havas eső csattog sistereg orcáin, mint a kavargó szél, az, mint az ég hullat. Úgy söpri alás fel őt is az indulat. Keblét az imankó mesztelenül járja, veri nagy hullámit, haja sötét árja. Mint farkas az aklat kerülgeti éhen, körmeli a földet, és rúgja dühében. Úgy őrzi kívül ő a rozgonyi házat, néma hideg kőtül, dühösebbre lázad. Elerohan olykor,
S vissza megint, újra. Fejével a falat döngeti és fúrja. Jaj, ha szegény lőrinc most elibe lépne, ne hagyd, uramisten! Most esni kezébe. Így Toldi bosszúját tehetetlen untá. És mire a földvére összefagyott csontá, felvirrada ő is. Dühe alább hagyván. Valahol egy kocsma utcai kőpadján. Nem aludt. Zsibbadság nyomta csak el kába. Ocsudva leszállott önön bús magába. Ott lelte hibáját nagy bánata mellett. Hogy senkire vádat másra nem emelhet. És érezte, hogy el kell bújdosnia messze, ahol az új párnak híre nyomát vesse, beülni szalont a mord falai közé, piroska felől még álmodni se többé. A reggel azonban szélesre kinyílott, észrevevé Miklós, hogy rossz helyen ülott, felvánszorga tehát, s hazafelé menve kit lát? A piroska férjét vele szembe. Toldi el akarta kerülni, de lőrinc örven neki mindjárt. Keze messziről int, arca ragyog, Toldit üdvözli. Kiáltja, nincs hova előle menekülni, látja, s lőrinc odaadná neki lelkét, testét, hívja, hogy ők hárman töltsenek egy estét. Rozgonyi most úgy sincs otthon az ifjakkal. Toldi csak ezt mondá szigorú szavakkal. Ne hígy te magadhoz! Ne! Sem a se máskor. Tudod én, mit mondtam neked a víváskor? Ha te rosszul bánnál, mitől Isten őrizz? Ne hígy te magadhoz soha engem, lőrinc! De amaz dicsekszik, s bizonyítja hévvel, mély boldogan élnek szép ifjú nejével. Lássa, tapasztalja, lehet-e már szebben? Ám bár hazudott is lőrinc, nem is ebben. Piroska sokat tőn, majdnem lehetetlent elnyomni szerelmét. Az első egyetlent. Büszkébb valamint se tűrne olyan dolgot, hogy a világ előtt ne legyen ő boldog. Az eskü is immár neki erős gyámol. Az a reménység is, mire apja számol. A vérnek is abban lehet egy kis része. Nem epe a mézes hetek, ifjú méze. Így, ha talán Toldit soha meg ne lássa, beállhat idővel szíve gyógyulása. Marad ugyan sebb hely, megérzi halálig, ha az időjárás komorabbra válik. Szó nélkül a bajnok búcsút vesz azonban. Hazaérve, pejkót nyergelteti nyomban. Estig az ért zablát marja szegény pára. Ő olba megy akkor. Toldi, lakomára. Egyszer, csak ez egyszer. De mit él? Mit használ? Látni piroskáját. Jaj, nem övé az már. Tőle hideg búcsút, azt sincs joga venni. Még néma sóhajtást. Jobb oda sem menni. Hát, ha szilaj vére,
De galam lesz, bárány, váljon meg örökre. Meg! Ez egy perc árán. Keserűbb lesz akkor. Legyen! Azt szomjúzza! Így habozott a hős, de az örvény húzza. Piroska szívét is szaporán döbbenték, ura dicsekvési. Ki a mai vendég? Vére hagyott ajkát emelé tiltóra, de a beszéd elhal, nem meheti szóra. Egész nap az Istent mind csak azon kérte, hogy Toldi ne jöjjön. És úgy sem ígérte, és egész nap a szívét mind csak azon kapta, hogyha felé sem jön. Megreped miatta. Azaz egy pillantás, ham az első, édes, marcangló, iszonyú, de gyönyörűséges, repeső, örvendő, bánatos és bánó, felelő és kérdő, viszont szemrehányó, tilos, ám bár büszke egy isteni jogra. Kárhozat! Üdvösség menje, sötét pokla, kétségbeesés, hol odavész test, lélek, az az egy pillantás, ezt érzeti vélek. Elmúlt valahára az az egy pillantás, észre se vőn semmit a kenyeres pajtás, kinek a boldogság mind nyelvire tódul, se halva, se látva, csak fecsegő szótul. Volt idejük lassan maguk összeszedni, lassan a beszédnek közzé elegyedni. Így az idő, termés, úgy a lovak, harcok, ami belül forrong, elfödheti arcok. Ételital közben Miklós szíve zsendül, vérmes egészségtől, bortól, szerelemtől, iszik az új párért, hogy ihassék, érte. Nem bánja, ha Lőrinc oda van is értve, és mikor a szép asszony poharát elvéve, már nevető rózsát aranyos fényébe, megfeledé szinte hosszú örök búját, élvezi, mit a perc öntudatlanul ád. Asztalutóján már kedvükre lakoznak, s ím erdei süldőt, büszke vadat hoznak, mint eleven nyújtó deszkára hasalva, bőre piros páncél, szájában egy alma. Tar neki gyűrkőzött a gazdai késsel, esett neki visszán szelnie bal kézzel. Adsza! Kiált Toldi. És elkapta nevetve, eleresztél Lőrinc, sanda szemet vetve. Akkor nem tudom én mi csintalan ördög a kis boremelyben, ajaka megfördött, vagy az érzés a már eltemetett régi súgta piroskának, hogy ezt mondja néki. Édes uram, miért is tetteti kegyelmed, kíméli a jobbot a bal keze mellett? Tudom én, jól láttam, mire képes jobbja. Hát a viadalkor, az utolsó kopja. Lobbot vet Lőrinc nagy hirtelen erre, képe vörösebb lett, mint a malac bőre, bal keze meglódult akaratja ellen, s visszacsapászott az eredő helyen,
Vért, amitől ajka majd szinte kicsattan, vért foga a nőnek serkezte legottan. Rámered egy percig, sápat meredéssel, s nézi vadul Lőrinc Toldit a nagy késsel, de hamar, mint döbbent őze vadontájnak, iszonyát felfogván az ijesztő tárgynak, visszagurul, mint egy teste körül, szágult, tüskebozolt, sűrű neki, jó országút. Iramodék Lőrinc egy közelajtóba, mely sehová sem visz, csak a benyílóba, honnan egyéb útmód sincsen menekedni. Ablakon, utcára kellene magát vetni. S mint szeme a prédán megáll fenevadnak, vesztegel egy kissé, szimpái dagadnak, de futni, ha látja, önkéntelen üldi, csörtet amaz után, rettenetes Toldi. Eléje Piroska, könyörög velebben. Esdekel uráért szép neje, legszebben, kezére omolva, mély fekete szemmel néz rá föl, ilyetten, kérve, szerelemmel. Látja Ölén Miklós szép szelid arcot, haragja szívéből, nyomban elviharzott, s mint fekete felleg a lemenő naptól, egyszerre pirossá hajnalodék attól, kebeléhez vonja rejtező orcáját, szorítja, öleli tilos mennyországát, s lehajolván sűrű önfeledett csókra, közben susogását így tördeli szókra. Jér! Hévvel, erővel zúdítja, lehelve. Jár velem! Elviszlek! Paripám nyergelve, odahol még szellő, napfényes elején. Megvédlek egy ország, mind a világ ellen. Piroska eszónál vette magát észre, mint gyönge bogár, mely keveredett mézbe, kibontakozott, és rebegi esdőleg, becsületét védd meg, ó lovag, egy nőnek. Ott remeg a szép nő, nem ült, nem jajgat, segélykiáltásra nem nyit zajos ajkat. Reszket, halovány, mint a lilium szírma. Jól érzi, hogy ellent állani nem bírna. Ám Toldin erőt vesz, keserű józanság. Az előtte verdő nemes ártatlanság. Ki lovagnak hívja, mint egy maga ellen, becsületének, hogy védelmire keljen. Most látja először, igazán most tűne a bajnok elé rút rettenetes bűne, mire csak gondolni borzalom, utálság. Egy szerető szívet hogy tört meg az álság? Törjék hát! Riadá! Az övé is törjék! Élve! Pokol minden kínai gyötörjék! Nagy keserű búgás leve búcsúzása. S ment. Hogy soha többé Piroskát ne lássa.
Hatodik ének. 1867. Jegyzet. Leánya halála után vette elő újra költeményét, az évszám és az első strófák erre utalnak. Gazdagsággal való rakott sírt felbonta. Ilosvai. Piroska. Ez a név. Jaj, nekem ez a név. Hogy tipra keresztül egy boldogtalan év, s közel a másiknak fele is már rajtam, mióta e dalra kulcsolva van ajkam. Még az sem merészelt a panaszos ének enyhületet hozni az apa szívének. Egy szomorú kőre ült szárnya szegetten, s néma didergéssel gubbozta felettem. Piroska, leányom kis árva leánya, kedvesem egyetlen kedves maradványa, ki neved a költő álmaiból vetted. Anya így szólítván csecsemő szülöttet, bajóslatú névvel jöttél te világra. Ó, le ne szálljon rád még jobban is átka, hogy sorsod az éhhoz közelítsen gyászban, kit képzetem alkot a rozgonyi házban. Hamar elment tőled. Kora előtt ment el. Alig ösmerkedvén a kis idegennel. Jegyzet. Felejthetetlen Juliskám, szívreható kedves tréfája. Te kis idegen, szokta mondani csecsemőjének az első napokban. Nem sejtem még, hogy mint tőle idegen fog felnőni. S te nem ismerhetted bús életed árát, amaz elporló szív teljes egész tárát. Sínleni? Ó, hogy ne! Már sínled anyádat, s veled együtt nő majd a csecsemő bánat, hanem amit vesztél, nem érted egészen. Emléktelen emlék egy üres hang lézen. Egy üres hang. Ő. S hol ecsett vésőnek, mint emberi vad dőv gúnyol teremtőnek. Hol van a toll, a szó, művészi hatalma. Életre idézni, ami neked halva. Fogsz írni magadnak róla híjú képet, összerakosgatván sok külön emléket, hanem az a kép már merő idegen lesz, boldogtalan gyermek, a te anyád nem lesz. Mi haszna? Az a vidor élet, a szép kis ablakból kisugárzó lélek, mely, mint kicsi csillag, haj, rövid ösvényen beragyogta körét, egyedül, önfényen, az a komoly érzés játszik edély mellett, melyért idegennek is szeretni kellett, nyílt szív, ajak és arc, nevető nagy kék szem, róla vetett árnyék.
De nem ő az. Mégsem. De talán még jobb így. Legyen inkább zárva előtted az a sír, kedves kicsi nyárva. Te csak a felszínen virágain játsszál, legyen a gyász könnyű. Mely örökbe rád száll. Éj, te hisz, ő jóslá, haldokló szájából. Itt, itt a halál van. Vigyék a halálból. Jegyzet, haldoklás a kormidőn csak nem jóslati ihlettel mindnyájunktól elbúcsúzott, gyermekét is behozták, de ezt a fentebbi szavakkal távolítá el. Soha ne értsd a bút, mely ide van írva. Vigyük a te részed, mi öregek, sírba. Piroska, szegény szív, egyedül s kietlen maradott, hogy Toldi fölverte, kegyetlen, mint a virág, melyet zivatar elgázol, kókadva lehajlik, letörötten gyászol. Harmatesi, rothad, sugárüt is, sorvad, könnye csak emészti, szerelemtül hervad, etüzet ama víz éleszti, nem oltja, evizet ama tűz, nem issza, de pontja, még ajkán a csók, a bűnös, a bűves. Ki tudja, mikor lesz annak helye hűvös. Még hihető szónak fülében a zajja. Lesz-e idő vajon, mikor ezt ne hallja? Jer, jer! Az édes hang csapja fülét. Jer, jer! Melegíti arcát kárhozatos gerjel. Ó, bújni, pirulni, a földbe süllyedni, elveszni, de mégis szeretni, követni. Hol vagy ma, vitézlő bátor kötelesség? Azkit előbb védtél, maga is ellenség. Hol van az oltári szent eskübizalma? Ím, az erős támasz most egy híú szalma. Szeretni szeretve, megimádva lenni, s nem tudva bosszúból szívgyilkosa lenni. A kicsit is bánni, mi az elmúlt élet. Hát még az egész nagy, irtózatos élet. Minden okot, vádat maga ellen zúdít, és menti, kimenti, érte vívó Toldit. Ki tudja, mi rejtett fogadás gátolta, hogy megnyissa szívét akkor, vagy azolta, s nem volt-e az egész viadal kísértés? Bajnok a szívének betegítő sértés, hogy ama jött bennek magát odadobja, csak hogy az oltárnál melegedjék jobbja. Ó, átkozza dacos gyermeki makrancát, hogy bosszúra vette Toldi cseles harcát, vissza nem űzé, tart egyenes szavakban. Nem volt bizadalma a nemes lovakban. Tárt karral ölelni, hogy sietett volna. Azóta mi minden be nem így lett volna. S amaz képzelt jóhoz, melyet így eljátszott, élte a halálnál feketégnek látszott.
Hát még ha leányi áldozatát méri. Meddő legyen inkább. Az egeket kéri, s visszára visszálván anya érzeményét, meggyűlöli apja lehető reményét. Ím, hős ivadékban háza dicsőn kelne, egyezik a becsvágy és szíve szerelme, és most tönkre teszi a rozgonyi házat, vagy keserű balsors, vagy örök gyalázat. E szó, ez utóbbi, e kimondhatatlan, vérrel lepi arcát, csupa gondolatban. Süllyedésén már is megriad, elszörnyed, ajkán idegen csók pokoltüze terjed. Ó, hol van elég könny oltani e tűznek? Vezekelve omlik lábához a szűznek. Szeplőtlen alakja neki égő szégyen, csa mondja is ámen, nem meri úgy légyen. Nem meri, nem tudja, nem akarja szinte. Többé az imádság, érzi, nem őszinte. Meg kellene bűnét, s nem bírja utálni. Hazudik, hogy ettől meg akarna válni. Már földi reménye ide alant romban. S elvesz-e hitét az örök irgalomban? Gyötrelmes az élet, a halál rettentő, maga egymagában viadalmas kettő. Ez alatt mi történt, akármi a férjel? Az a került lőrinc valamikor éjjel, szeretett is volna bosszút állni durván, de szólani nem mert, toldira gondolván. Jöttére piroska talpig elirtózott, szívén a gyűlölség hidegen kígyózott. Most érzi először, mennyire utálja, kinek ó, be másra tőn fogadást szája. Én pedig elmegyek a messzi keletre, követem bústoldit szomorú életre. Nagy faluba Miklós futtába benézett, de az anyakasban most nem lelemézett, nem gyógyítja szívét jó anyja beszéde. Megszompolyodik az Anikó negéde. Komoran ezekkel rövid jó napot vált, s fölkeresi most. Nyert szalontai odvált. Ti a hőstoldi örökét lakjátok, jó emberek, egy szóm van elébb hozzátok, idegen lettem már én azon a földön, nem is ismertek rám, ha oda vetődöm. Talán az idősbek közt még szóba hozódik. Itt született, itt nőtt, becsülete volt itt. Kenyere is holtig, de világra zül le. Ki tudja, ha lett-e vagy semmi belőle. Képzeletem szárnyán oda visszatermek, s barangolom a tájt, kicsi sápad gyermek. Hallgatom a három nyárfa ezüst lombját, s tanulom, amelynek tanúi a mondát. Hogy telepettek volt hajduk? Kölesérén. Bocskaitól nyerve falu helyett véren. Azután hogy vették toldi jeles várát? Gulyas 1000 tallér ütvén meg az árát. Onnan a 300 mikors meziránt a haza betlen, s két Rákóczi kívánta táborba mezőre hadakozni hősen, hogy robban a mindjárt köztük az én ősöm. De békeidőn sem valahottan béke.
töreké volt Lippa, sőt, Gyula vidéke, s hogy el ne rabolja Spáhi, Prédarántó, kardosan követte az ekét a szántó. Onnan a végházak ostora és réme, jó Varga Mihály is, hányszor aláméne, kinek a nevével immár török asszony csecsemőt ijeszget valahogy, hallgasson. Ablakon azt mondják, így szokta kidugni, kapd el, Varga Mihály, nesze, iste bundi. Megesett, hogy Mihály odakün hallgatta, s jó lova nyergébe sebesen fölkapta. Ott van a szigettó, ma ugar, vagy pázsit. Noha, én is szedtem vadréce tojásit. Hova egymás hajdú a törököt hordta, tetemes váltságért adván kigyakorta. Szigetbe Ladikián bekötözött szemmel vitte, soha szökni bolond feje nem mer. Pedig a széles víz úgy megapadt nyáron, hogy hosszú doronggal evezett a sáron. Ott van az őrhalma, jegyzett. Ma a népnyelvén strázsahalom, s még közelebb szintén testhalom a Kender nevű érnek mentén. Kisdet halom ez már, horpadva süllyedve, bár török ezrével van alá temetve, mert ott rakatále az öt kapitánnyal már kész diadalmát győri a pogánnyal. Egri, Bikó, Torma, Csizmadia, Jőte, s Jakab, most az élő győriek előde. Támadva a Betlen, ama Gábor öccse, fejedelmi székből, hogy urát kiüsse, Rákóczi fejére a törököt hozván, vele sok budai, temesvári ozmán, s mivel élesden túl fejedelme késik, Ibrányi fogá fel a török ütését. Akkor eszel Győri egy ilyen furfangot, de lankad ez a húr, váltsuk fel a hangot. Szalontánál csaptak össze, folyt piros vér alkonyatig. Megszaladt Ibrányi népe, meg sem áll a nagyváradig. Emiatt kemény haragban rágja nyelvét Győri Jakab, hadnagyok közt a legkisebb, hajdúság közt legderekabb. Vesz török csuhát magára, volt elég a csatamezőn, kontyot is köt, tarka turbánt, patyolatból piros fezén, harcsaszrájú pisztoly kettő, s hosszú hanzsár övemegett. Ajakán bitang török szó, hamis pénz, de jól penegett. Táboron így lókeresni egy kantárral végighalad, 7000-re úgy, mint egyre becsüli a pogányhadat, s 7000-ből 300-ra, mennyi jut csak egy-egy felé. Látja, hogy ma győzelemre nincs egyéb út, mint a cselé. Ott a Kenderér, bizonyság, rajta innen a testhalom, ott fehér lett Aliszerdár sátora az éroldalon. Közelében egy lefordult csolnak szellős táboripad, csolnakon ült a bölcs diván, és alatta Győri Jakab. Váltig mondja Betlen István, ősz hajára emlegeti, Rákóczinak e csatával, hogy lement a becsületi. Váltig mondja, hogy az ország fejedelmet másat kíván, rázza kontját Aliszerdár. Keveset szól a bölcs diván. Majd bizony létcsípéssel úgy megszédült, alig-alig, hogy az éjjel ránk ne üssön, fel ne verjen friss hajnalig. Hallja, mint fél a pogányság, s visszaoson Győri Jakab szalontára. A hajdúkhoz. Megviszi a hallottakat. Jegyzett. A fogalmazványban a 12. szakasz után még ez a két verszak következett, Arany a végleges szövegből kihagyta. Ki ne tudná, hogy szalontán ma is áll a csongatorony. Látta Megdallá Petőfi. Vára is volt még akkoron. Jó vitéz nép, fürge hajdú,
300 a benne lakó. 5 fejük van. Egri, Jöjte, Csizmalia, Torma, Bakó. Ürge hajduk, jó vitézek, csöndes, álmos az éjszaka. Jól behallik, amint ágyúz réteken a bölömbika. Nem süt a hold, gyér a csillag, ködben hamvad, parázs tűzök. Előálmot alszik ott lenn, a föllebb nem szított üszök. Nosza, hajrá a törökre, nem hibázhat merész cselünk. Én vezetlek ti utánom, mint az árnyék. Jézus velünk. A futásról én nem egyszer hallgatám a nép öregét. Ifjú lelkem szomjan itt a tejgyanánt, az édes regét. 9 helység, ma már puszta, szalontai zsíros határ. Népe gyakran tovazüllött, míg elölte török tatár. Keszi, Kéza, 2 vásári, gyarak, Vimer, Simonkerék, Kölesér, Panasz, hol minden templom helyet jól ismerék. És amikor futni kellett, a népkincse, kapa, kasza, mind a várban lelte helyét. Ekkor is volt nagy halmaza. E kaszákból sok szekérrel Győri gyorsan alávitett, messze a tart, megkerüli, gyöpös az út, az éj siket. Sok vizes rét, sok mocsár van, a pogányhat háta megett. Szerint szerte mind kaszával telehányják az ereket. A sáskardja, buzogánya, rejt halálos, fényes acélt. Nem kérdezik, akik teszik. Maga Győri tudja a célt. Már sötétlik pitymallatra, hajnal előtt, éjfél után. Lóra szálltak, lesbe álltak, Győri és az 5 kapitány. Osztva 2 kis csapatjuk, a török 2 szárnya felől, 150 ló, s gyalog, ami benszorult a pogány elől. Hát csak egyszer jeladásra perdiladob, részkürt riad, mintha égföld leszakadna tomboló zaj sívás miatt. Rajta, rajta, hozzá, hozzá! Jézus segíts! Jézus ne hagyj! De helyéből a sötétben nem mozdul a maroknyi had. Csattog a kard, puska durrog, mintha folyna bősz viadal. Kézre hurkolt vadlovának vonszolásán ébred a tar. Alla, alla, itt az ellen, a derékhad Rákócival. Hát megöl most nagy sok sűrű daru rebben, vadlúdrival. Merre fussunk, hogy kiussunk? Földön is kard, vízben is kard. Alla, alla. Már fejünkre égből szórja le a magyart. Ekkor aztán rajta, vágni, mint a vetést egymás után, szigetenként és egyenként, Győri és az 5 kapitány. Szigetenként, lápon éren, másnap is még, sőt, hetekig, úgy vadázták, úgy halázták, élve halva, mérföldekig. Sok szájában kizöldellő árpa szemmel éhen veszett. Szalontánál a 300 hajd dolga eképp esett. Holtig ezért őket Rákóczi becsülte. Böjtel imádsággal ez napot megülte, hogy megerősítsék ingadozó székét, s köthete szultánnal becsületes békét. Íra 9 pusztát nekik adományon, fel is gyarapodtak tetemes zsákmányon. Akkor emelték a várnak erős tornyát. Ezután több útas nézze meg a romját. Tudom én, el tudnám mondani, hogy épült, mezőgyarak és több faluhely kövéből, tilalma dacára, gyaraki petőnek, kit alkúval aztán maguk kezévőnek. De akkor a szónak se vége, se hossza.
igazítsuk rúdját az időnek vissza, s hátrafelé három öregebb századdal. Toldi felől ismét így zönged ez a dal. Otthon vala immár, s bástyáinak ormán, Bús Toldi naponként elnézem ogorván. Mint élemedett sas, kit a világ bosszant, szikláira bámul, egyedül naphosszant, négyszögbe kerített, alkalmas erősség, három felül a tájt, szegzi nagy erdőség, nyugodtra mező, s láp, be sem is látható, fekete mély vízzel mossa tövét, a tó. Jegyzet, régibb neve Toronytól, most már kiapadva. Még most is alantabb völgyellik az utca, hol falait hajdan árok koszorúzta. Megnézheti bizony négyszögbe határát, ki nem hiszi nékem, Toldi jeles várát. Mellette a Toldi helysége, Szalonta. Falusi szűk földjén magát összevonta. Kölesértől fogva Kender nevű érig, 58 telek az, ha igazán mérik. Kongó palotában, tágas öreg csűrben, hol unalom pállik, pók szőfon az űrben, vonszolja egész nap Toldi sötét árnyát, s árnyéknál feketébb szívbeli magányát. Ó, mi egyedül van, igazán most érzi, nagy néha szobáit sorba körülnézi. Ez az asszonyháza, ez volna, sóhajtja, s elfordul, az ajtót szomorún behajtja, majd kerüli azt is, rázárja lakatját, mint kinek elvették szerette halottját, a terítő helyét kerülni ügyekszik, hanem a lelkében szüntelen ott fekszik. Vele virraszt későn, vele kél korán ő, bánattal együtt az unalom is ránő, nap-nap után hízva, mint hógúja gördül, Toldi erős válla súlya miatt görbül. Aztán meg ez a nagy, tehetetlen béke, téli fakószínben, mint vára vidéke, vagy az a nyírkos köd, mely soha nem mozdul napok óta onnan, sem esik, sem tisztul. Nem tűrheti dolgot, valamit, akármit, s mintha ez ötlettől enyhülne parányit, de amely zsákmányra eleven búrontott, haj elmarazattól minden egyéb gondot. Munkába mohón kap, rombol, újít, tervel, vára körül mindent, ami mozog, felver, nagy rémületére az öreg várnagynak, hogy neki, mint eddig, pihenést nem hagynak. Ás, vés, farag, árkol, cölöpöl a jobbágy, de lassú a munka, előre fut a vágy, s mint gyermek az úton előre kifárad, csupa ördögárka környezi a várat. Mibe tegnap kezdett, ma félbehagyatja, változik a kedve, de nem a bánatja. Ez fekete színű fala a szövetnek, viseli ezt rongyig, virági kimennek. Majd téli vadászat örömire gondol, látva, hogy az úsztól erdők haja kondor, pata rengetegén, mely még ősi szűzi, medve bölény farkas szomszédait űzi. Jegyzet. Most a nagyváradi püspökség erdeje, de újabb időben nagyon elpusztítva. Medve, bölény ma nincs, de lehetett a 14. században, mert onnan kezdve belényesik, sőt, Erdélyig, az én gyermekkoromban is folytonos erdőség volt. Benne szigetenként szórva el egy-egy helység írott határa. Azután ez sem kell. Riadása vadnak, belőle az esti lakomák maradnak,
cimbora csődítő hosszú nagyivások, vadásztársaihoz gyülekezvén mások benyúlnak az éjbe, az aranyhajnalba, át a munkatevő isteni nappalba. Arca pirulással szégyellik a fáklyák, hogy ezek a táncot szemtelenül vágják, mert asszony is ottan kerül be, leány is, vonzódva magától, de rabolt zsákmány is. Fájdalom. Azzá lesz a teremtés gyöngye, amivé mi tesszük. Mi erősek. Gyönge. Immár az egész tél egy hosszú tivornya. Nincs benne az éj és nap váltogató sorja. Arra is a tündérkikelet rávirratt, de toldi sebének mind nem hoz irgalmat. Borban, szerelemben, noha mélyen gázol, amaz egy csók mérge, el nem enyész százzal. Olykor az édesbe belehal, még issza, de még keserűbben tér bánata vissza. Ezt, hogy kiszorítsa, eszeveszett fővel bújja erős házán dúl minden erővel, mit neki egészség, erkölcs, vagyon, élet, becsület és jó hír, és örök ítélet? Mely dolgot az anyja nagyfaluban halván nem bír erőt venni szülei fájdalmán, füle a rossz hírrel hetek óta telve, mintha körül zúgná erdők sűrű nyelve. Izent is, elép csak szerető szavakkal, majd komoly intéssel, majd fedve, haraggal, hogy fia miért nem jön soha is egy szóra. Hű Bence cselédnek egy napon így szóla. Fogj be, öreg! Fogj be! Nincs messze szalonta. Bosszant nagyon engem ez a mendemonda. Arra, kit én szültem, és már az ölemben nevelék isteni igaz félelemben. Apja se volt olyan. Csak irigye költi. Se apja, nagyapja, se senkije toldi. Tudnál csak, amit rá hazudozni mernek. Fogj, Bence! A lelkem tépi az a gyermek. Oda állt meg a vadcimboraság dőzsöl, tenger sok italtól Miklós feje gőzöl, szeme bortul nedves, tekintete redves, előtte ledéren táncol az új kedves. Most Bence ilyetten, az ifjú, belépe, toldinak ész nélkül ezt súgta fülébe. Jaj, engem az Isten mára se vírasszon, hanem apám jöjj meg a nemzetes asszony. Feltámolyodék a lovag e szót halván, látta is ablakból, együgyű alkalmán öreg anyját, amint várába befordul, rögtön kiocsúdott feje minden bortul, mereven pillantást vete az ivókra, nagy bor pocsolyákra, odavert kancsókra, részegen a dűtől sírva fakadt nőkre, s kihosont, mint árnyék. Hátul, a lépcsőkre. Onnan ereszkedvést lerohant az ólnak, szőrire hátára szökken a pejkónak, s ki az oldalajtón, megered felvágva, anyja elől futván a messze világba. Ez alatt Bencével a nemzetes asszony, törekedék fel, hogy semmit nem ulasszon, fiát igazoltan, hogy mielőbb lássa, jaj, látnia sem kell, hisz elég hallása. Odalent még távol hallja, miként bőgnek trágárdal a rikkant bujadőzsölőknek. Nevetés, káromlás, vadul egymást űzi, csapja meg a lépcsőn, dohos ital bűzi. Küszöbön undorral tántorodik vissza, habozva kicsinség, benyissa, ne nyissa. Harag a fájdalmán, hogy erőt vesz végre, belöki az ajtót, s löki azzal végre. Ott halovány arccal hosszú sötét gyászban áll.
Csak az árnyéka van belül a házban. Keresi, a szíve összeszorul fájva, ki elébe nem jött, hogy ott se találja. Nem tűrheti, látván az idegen renyhét, bosszúság töri meg felfakadó könnyét, arca pirul kissé, s karját fölemelve bátran, erős hangon, így pattog a nyelve. Ki orcátlan had? Ez a fiam vára. Nem hagyom a házát, javait prédára. Én mondom az anyja. El, haza innen. Parancsolom, tüstén takarodjék minden. Megver az Isten még. Verjen is az átok, hogy az én jámbor fiam elrontjátok. Ha nem annak vége. Ki, herék, innen ki. Úgy, hamar, egy-kettő. Ne maradjon senki! Egymásra körül is zavarogva pillant a cimbora, látván, hogy Toldi elillant, férfiak a hátsó küszöbön, a nők is, orfintorítással kiosonnak ők is. Kiki az indulást várta előbb mástul, de maradni aztán egy sem akart hátul, csak a várnagy s Bence bújva egymást váltják, mint előről mindig hátra rakott kártyák. Látva öreg Bence, fia, hogy meghökkent, nosza, minden véres üveg alá szökkent, keze gyorsabb még, mint szava, gondolatja. Somnyelű ostorral, ahol éri, csapja. Te részek, korhely! Ki vagy te? Mi vagy te? Jó nemzetes úrnak elrontója vagy te? Hogy áll a szemed, he? Ne elől, ne hátul! Ezt tanultad-e te, vén józan apádtól? Sírhatnék valamost Bence, az ifjabbik, mint kicsi korában. Nem bírta fel addig könny, hiszen az csak volt, meg bortekerődés, de a hang nem váltott. Lett nagy öreg bőgés. Csillapodék aztán apai buzgalma, mérsékeli Bencét asszonya tilalma, ki előállítván várnagyot és szolgát, szigorún kikérdé fia élte voltát. Akkor egész estig s hajnal előtt, másnap, nincs hossza se vége a takarításnak, mint a pohár, mindent mosatott tisztára. Fiának a rossznak hazajöttét várta. De hogy elmúlt egy nap, másik is, a hét is, és Toldi sehol sincs, nem hallja hírét is. Kulcsait a várnagy hite alá bízza, s szomorúan hajtott nagy faluba vissza. Bújdosni azonban tova nádon éren űzte szegény Miklóst fiúi szemérem. Szíve a benzápult sok ronda gyönyörrel, teli sok önváddal, nagy lelki csömörrel. De maró vágyjához a bőz dac is ott van. Vesztét maga érzi, veszni akar jobban. Becsületén csüggött, s anyját, amaz egyen, de ha becstelen már, az előtt is. Legyen! Út nélküli földet sokat ő bejára. Egyszer bevetődött, hogy nem Budára. Pejkó eszes állat, vagy csupa véletlen vitte oda, vagy más, a feledhetetlen. Látni, ha láthatná, de nem is óhajtja. Hallani, ezt végre óva sem óhajtja. A hír, ha kivált rossz, mint levegő terjed. Nehéz kikerülni, hogy béne lehelyed. Tudja Piroskáról, s írja le, mint képet. Egy kiaszott csontváz, bár idomi szépek, hervadt liliomszál, így hirdeti szerte, hozzáteszi súgva, mert az ura verte. De talán a hír csak kötve vala erről, olyanok által, kik
Nem hiszik emberről, ritka eset is volt, ha megesett régen, hogy szíve szakadhat lelki vereségben. Harcát ez a lélek nemesen megküzdte. Lobogót feltűzte, rémeit elűzte, most diadalt ül már szentelt nyugalomban. Jaj, de a szegény test a csatatér, romban. Virági taposva, díszei feldúlva, nem éled azonnal, sem sok idő múlva. Borult az egészre enyészetes árnyék, szárnyait a lélek lebbenti, de vár még. Toldi pedig érzi, hogy ütött az óra. Kis Varga kapusnak egy napon így szóla: menj, kapus, e tollat sisakomról vidd el Tarhoz, a lőrinchez. Ilyen üzenettel: holnap hajnal előtt Duna szigetében legyen ott, egyedül, vas öltözetében. Velem ott megvíni életre, halálra. Nehogy utcán verjem agyon. Ebb módjára. Megijedt a Vargas, megörült magában, félt is először, de bízott is urában. Csiklandja ez ilyen lovagi követség. Már csak azon töpreng, hogy módosan essék. Vasárnapi köntöst feszíte magára, lábújja hegyén jár, sose lép sarkára, útközben a hallott szókat betanulja, s bátran a vitéz úr szeme közé fújja. Lőrincnek ugyan jött olyas gondolatja, hogy a hitvány embert fővel kidobatja, de legott megrettent a következéstől. Gondolja, tanácsot jobb kérni az észtől. Mire használhatná el lenyelt kudarcot? Mutat a Vargának nem haragos arcot, megkérdi, miféle mesterségem volna. Kapott válasz után komolyan így szóla: becsületes Varga, tollat az uradnak, vidd vissza, nem ez a sor a kettős hadnak. Lovagi törvényben a te szavad semmi. Vidd vissza a tollat, nem fogok elmenni. Kapus eltávozott ilyen üzenettel, Lőrinc pedig még csak ezután szörnyedt el. Toldi sosem nyugszik, hogy bosszút ne álljon, függ élete immár nyomorult hajszálon. Köntöse alá vőn szemes acélinget, félve az ablakból, slopva, kitekinget, napokig a házból sehova sem mozdul, nagy retesz őrizvén betörő gonosztul. Végre a félelmet nem győzi, nem állja, mert az maga magát növeli, táplálja, mint az örök szomja vízi betegséget. Menjen a királyhoz, szabadulás végett. Páncélba erősen öltözik az útra. Két élű gyilokját az övébe szúrta, köti oldalára legnemesebb kardját, úgy meri megjárni Duna népes partját, mely házok előtt van, onnan fel a várba, vizslatva szemével sietett az árva, s mikor óra jöttén palotába lépe, borula így szókkal a király elébe: fegyveres itt létem, megbocsássa, felség, hanem üldöz engem bosszúló ellenség, Toldi erős bajnok, úton és útfelen életre halára víni akar velem, csellel, erőszakkal rávet vala, rákért, hogy helyettem ő víj a szép piroskáért. Vitt! A leány nőm lett, azután megbánta, őrült szerelemre gyulladt fel iránta. Lajos összerántá homlok a redőjét, nem akart elhinni Toldiról így dőrét, még egyszer a dolgot kérdezi apróra, s miután elhitte, komoran így szóla: s te, lovag, nem vagy ezután sem Toldi. Címered a könyvből, ma ki fogják dobni. Becstelenül a díszt ma letépik rólad, róla is. Elmehetsz. Rossz bőröd megóvtad. S parancsola egybe testőrkapitánynak, elfogatására, mint úti zsiványnak. Csapatot, hogy küldjön Toldinak e percben, s tartsa nehéz vason, szigorú tömlözben. Az pedig otthon sem valami lőhéten,
bújdosik erdők közt, mint búzsbika réten, mely töri a nádat rideg özvegy útján. Egész falu sem bír vele a nagy pusztán. És mint csikasz ordas tél idején, hogyha künt a havastájék merevenné fagyva, levegőns erdőkön barom egysebéget, ő tűri soká a kínos fagyos éhet, de mikor nem győzi, falubaront bátran, utcai őgyelgőt elrabol arcátlan, csecsemőt is néha kiragad bölcsőből, mire a vasvillás falu összecsődül. Toldi! Azonképpen hegyet erdőt bújván, nem tud erőt venni, nem is akar búján, szüntelen a bosszút éhezi szomjazza, de tűri, ha súlyos gyötrelme, panassza. De mikor a vérszomj kerekedik fejül, bebejő Budára titkon a vadhelyről, lest olykor az utcán, a Duna szerint, vet, a kezére kapná valahogy lőrincet. Most is azután lés, míg a király népe hajtja üres nyomát erdők sűrűjébe, lőrinc pedig éppen tér vissza Budáról, vagyis Dunaszerre, lefelé a várból. Lovagi nevének nem töri úgy veszte, ahogy a biztonság örömét érezte. Toldi bosszújától sok ideig nem tart. Jő hát le vidáman, még dúdol is egy dalt. S íme, sarok mellől, Toldi reáfordul, ragadá nyakszírton, s ráförmede mordul. Jössz velem itt mindjárt, Duna szigetére. Vívni! Ne kiáltson rám egy puja vére! S vonszolta, hiába verdik erőlködve, csolnakot a parthoz talál a kikötve, bedobál lőrincet, mint valamely zsákot, maga evedzővel nagy habokat vágott. Amint már közepén halad a folyónak, egyszerre nagyot rúg, s felbillen a csónak. Oda tekint Miklós, mellette Micsobban, hát fogja kiugrott, s lemerült a habban. Bosszum a Dunának, nem engedem által. Meghalsz nyomorult, de az én kezem által. Kiállta fel a hős, s lebukott utána, s felhozzá, mielőtt a fenékre szállna. Ott az erős bajnok, noha csak félkarral, úszva eléri a kis szigetet tarral, letevé a fák közt egy szép tiszta helyen, megvárta sokáig, hogy jól kipihenjen. Akkor szóla. Notar, itt az idő, víjunk! Halál ma egyőnknek e szigeten díjunk. Én csak e szál karddal, te egész fegyverben. Viadalmunk ekképp van egyenlő szerben. Nézz vala szét lőrinc a vízre, az égre, látja, sehol senki nem jő segítségre. Megfutni hiába. Közelebb jó kardja, gyors lába Toldinak, mint a Duna partja. Elbúsulja magát, elszánja keményen. Bátrabbá teszi most az utolsó szégyen. Halnia kell, tudja. De a reménység is felcsillan előtte. Hát, ha talán mégis. Kardját Senyelőrinc forgatja emberül. Sok szúrást, ügyesen sok vágást kikerül, Toldite fonákharc majd hozta zavarba, jobb kézre csinálván, amit amaz balra. Fogadj csikorint, hogy csak levegőt szabdal, vala jártas vívni hadakon két karddal, hirtelen a fegyvert veszi bal kezébe, s döfi hón alatt tar páncéja közébe. Szörnyet halt. Azután kezdte csak aggódni, hogy menekül gyorsan a szigetről. Toldi, nem volt oka, mert a sekére vonuló víz kiverés ott várt csónaka, mint jó ló. Hamar átalhajtá a budai részre, volt gondja, hogy addig ne kerüljön kézre, míg a hegyek erdők búvóit eléri, hol az üldözött vad búsnapjait éli. Lőrincet azonban szigeti apácák. Lehet, onnan túl a viadalt is látták, vérben, fagyban, amint feküdött, meglelvén, elterjed-e a hír egész Buda nyelvén. Mindjárt fut az őrség várból, a királyi, hanem elébb jártak rozgonyi szolgái, urokat zöld lészán a hajóba vitték, s otthonat nagy tornác földjére letették.
E percben az ajtó kifelé megnyílik, mely az asszonyházba víve tudnélik, döbbenve piroska küszöbén ott áll a, előtte a férje iszonyú halála. Sikolta egyet csak, mint ő, mint héja, mereven, ahogy néz, maradt szeme héja, keze a szívére maradott kulcsoltan, térdei megtörtek, összerogyott holtan. Lett zavar és sürgés a rozgonyi háznál, gondolhatni bizony, így leverő gyásznál, két terítő mindjárt, két ravatal készül. Idegen sem állja, könyhullatás nélkül. Egész Buda eljött nézni, halott látni, vala mit szegénynek úrnak is ott látni. Ragyog a terítő, aranytól, ezüsttől, körülte seregpap imádkozik, füsttől. Rozgonyi is megjött Kesziből harmadnap. Alig bírja magát. Inai roskadnak, jártányi erélyesen vala, búvába, karon úgy segíték maga szobájába. De kiszökött onnan, mihelyes nem látták, utat töre a nép sorain, bocsálták, zokogó nagy testtel, csak könnyei hullva, szótalan a jánya testére borula. Csókolgatta fehér hidegült homlokát, már befogott szemét, halovány ajakát, majd nézte sokáig, fölegyenesedvén, ameddig erőt vett sírni való kedvén. De megint ráomlott, csókolta, ölelte, gyenge fehér kezét keze közt tördelte. Így múlt el egész dél, meg a délután is. Megkönnyezte bizony még, aki pogány is. A papok és némely hozzátartozói egy darabig nézték, nem akartak szólni, de mikor már látták, hogy több az elégnél, el akarták hívni. Várják az ebédnél, hanem ő nem mozdult, nem ügyelt a szóra, sem a szentírásból a vigasztalóra. Úgy kell utóbb is eltépni erővel, akkor is azt mondá, dacra emelt fővel. Hisz nem síratom, kárt se teszek magamban, gyönyörködöm én csak kedves halottamban. Ránézni örömmel soha el nem unnék. Mély szembe, milyen szép. Mintha csak alunnék. Szebb bizony ő nékem most, mint vala élve. Ne vigyétek sírba, hadd maradok véle. Nem rohad, elteszem téli virágszálnak, hiszen úgy sincs rajta jegye a halálnak. Szólt az öreg, könnyén átalmosolyogva, hanem elszakíták végre karomfogva, leányát pedig a koporsóba zárák, vele sok szép kincset, egész falu árát. Másnap, hogy mene a nagy temetés végbe, nem volna leírni se hossza, se vége. Gellért-hegyi kőszál üregébe tették, s húszan a nagy sziklát ráhengerítették. Még azon éjjel két tolvaj lakatosnak, neve Hinc és Kunc, a két gyalázatosnak, az vala napközben kieszelt gazterve, hogy az új sírboltot gonoszul fölverje, mennek is álkulcssal, éjfeli sötétben. Hamar a sok zárat kinyitották szépen, hanem a nagy kővel száz olyan sem bírna, pedig attól nincs mód beférni a sírba. Míg ezek ott ide-oda tébnek lábnak, hallák dobogását súlyos erős lábnak, látták is, az egyik nyomba megismerte, hogy a hold egy sarkon a homályt elverte. Nosza, vesd el magad! Lehet azt gondolni, jaj volna nekik, hogy tetten érje Toldi, mert ő vala, nem más, kit az éjjé óra hoz a kedveséhez, gús látogatóra. Vállait a szírknek alája feszíté, az nagy bálvány követ elfelemelinté, s bemene.
Ben függő kicsi lámpa éget, melyet odazártak, lassú halál végett. Szomorú fényt hinte a két ravatarra, hol jobbra feküdt Tar, szép hitvese, balra. Toldi a koporsó födelét fölvette, s maga borult, nyögvén a holtra helyette. Itt vagy, enyém vagy hát én, egyetlen egyem. Hűlt parait közé, ó, hadd elegyedjem, zokogá tört hangon, forró öleléssel, áztatva szeméből, nagy záporeséssel, karjába szorítá, szívét szíve mellé, eleven tűz ajkát, ajkára leellé, szívta melengette hosszú erős csókkal, s ím a halott felnéz, felriad íszókkal. Hol vagyok én? Ki ez? S mozdul, felüle. Toldiban a vér is megaludt, meghűle. Hátrafelé döbbent sírató helyéről, bársony kalpaga is ledagadt fejéről. De meg azt gondolja, hiszen ez csak álom. Nosza, álmodjunk, hogy hamar el ne szálljon. Lassan szedi züllött gondolatit össze. Hát, ha nem is halt meg, el vala rejtezve. Piroska elébb néz, hordja körül szemét, tapogatja elhalt, merevült tetemét. Motoz a terítőn, a koporsó leplén, olykor egy-egy sóhaj könnyít vala keblén, majd szeme a másik koporsónak ad meg. Emlékezetében iszonyún virrad meg. S vérehagyott arccal, mint halovány viasz, fordul Toldi felé, s kérdi megint. Ki az? Toldi nem állhatja, odaomlik térdre, csókolja ruháit, kezét, ahol érte. Szólítja galannak, édesnek, övének, síri virágjának, szíve szerelmének. Enyém vagy, enyém vagy, te ki másé voltál, kit tőlem irigyelt az élet, az oltár. Most a halál keze, a feltámadásé ad vissza. Enyém vagy, soha, soha másé. Jár velem, elviszlek, angyalod a mennybe, örök új életre, boldog szerelembe. Maradj a világnak ezután is halva, nekem élj egyedül, üdvem birodalma. De Piroska visszarezzene a szótól, hidegen borzat, mint sziszegő kígyótól, kezeit mindkettőt emelé tiltóra, s nagy háborodással iszonyodva szóla. Fuss tőlem örökre, gyilkos a férjemnek! Nevét te ne emlis bűnös szerelemnek! Vér van mi közöttünk, a sír fenekén is! Átkozott légy, Toldi! És az legyek, én is. Elkábul a Miklós mennykő csapástól, rohant ki vakon, mint hegyrázuhanástól. Spiroska miatta a nagy indulatnak ájulva hanyatlék ismét le, halottnak. S mire Toldi Miklós hajnalra magához, s vissza megint tére Piroska sírjához, hogy a holtak közül az élőt kimentse, s a Rozgonyi háznál valahogy jelentse, zárva lelé, zárral a sziklai boltot. Nem tudja, mi történt, ki tette, ki volt ott, ül lesben egész nap aggódva, tűnődve, aztán nyoma elvész rengeteg erdőbe. Mert hogy a két rabló végre körülnézett, s kifújta magából a nagy üres félszet, gonosz indulatjuk megszállta, viszontag leskődni a sírhoz meg visszaosontak. Füleltek az ajtón, csendes vala minden. Benéztek, a holttest ott feküdt szeliden, egyik az ajtónál maradott jelt adni, másik a halottat mene fosztogatni.
Összeszedé gyorsan, ami becsest látott. Az arannyal áttört sejem és brokátot, anyai jószágaval a piroskának, s ő most idehozta síri palástjának. Leszedé karjáról az aranyköszöntyűt, nagy szemű gyémántost és sok igaz gyöngyűt, ékes ajándékát a király asszonynak. Ki se győzné márát én mondani annak, gyűrít ujjáról nyakából a láncot, melyen drága kövek ezer színe játszott. Az aranypártát is leánykori díszét vele temették el, s anyja letett pénzét. Mindez sok egyébbel, leterített ponyva módjára köté a terítő bársonyba, azzal odébb álltak, gondosan elrejték, hanem a gazmunka végét se felejték. Mihelyest a préda vala biztos helyen, hogy az igaz törvény nyomára ne lejjen, felzörgetik éjjel, kapuján lármáznak, apraját és nagyját a rozgonyi háznak. Toldi vitéz, mondják, a sírt kirabolta. Ők látták, mikor a nagykövet eltolta, s jöttek, hogy a dolgot idején jelentsék, mint jó keresztényhez illő kötelesség. Kiállt a rozgonyi úr, lovat a hintóba! Fákjával előre szalad a sok szolga, jó, hogy utoléri az öreg sietve, mert bizony a többi halálra ijedne. Maga is megdöbbent, de meg is örüle, hogy az édes jányát meglátta felülve. Nem búsul az elvitt kövekért, ruhákért, nem adná a világ minden gyémántjáért. Ott az apa szíve, csordulatig telvén, hogyan áradott ki szemein és nyelvén, nincs szám kibeszélni, se leírni tollam. És ideje, hogy a szót rövidebbre vonjam. Piroska azonban nem örült és nem szólt. Hagyta magát vinni, mint egy eleven holt. Sóhajtva csak ennyit rebeg a hintóban. Ó, miért nem hagytak csendes koporsomban? Másnap a királynak is esett hírével rozgonyi sírboltját Toldi, hogy töré fel, mire a két tolvaj hiteles bizonyság bíró előtt is, lám, esküvel azt mondják. S kimene, országgá, súlyos teher alatt, megye ispánokhoz a nagy parancsolat, Toldi veszett farkas, hat szerbe, nyomozzák, s élve vagy halva Budára behozzák. Hirdete egyszer mind esztergomi érsek Toldira nagy átkot, széjjel a községnek. Legyen átkos minden betevő falatja, még annak is, aki házába fogadja. Aki befogadja, rögtön ki nem adja, szabadon, életben bujdokolni hagyja. Megölni se vétek, sőt, érdem eloltni. Föld, ha el nem nyeli, hova lesz most Toldi? Hetedik ének. Vagyon Lajos király oly nagy készületben, sok erős vitézek vannak seregében. Ilosvai. A haragos hajnal köte vérszín övet, hogy Lajost álmából felveri egy követ. Gyászos levelet hoz, sietős az útja. Mi van a levélben? A jó Isten tudja, mert fekete azon a zsinór a pecsét. Bonst fel, király! Bonst fel! Megölték az öcséd! Olaszok ölték meg, orozva, titokban. Önnön hitvese is részes a dologban. Hamar átfutá az írás foglalatját, hamarabb a halál színe ábrázatját. Lehanyatlék búsan egy nagy zsölyeszékbe. A könnyű levelet sem bírta kezébe. Könnyű volt a levél, de nehéz a bánat, melyet abban Károly külde rokonának. Olasz herceg volt ez, más nevén Durazzó. Végtére Lajosból így töreki a szó. Jaj, szerelmes öcsém, boldogtalan Endre! Hát ilyen koronát tettek a fejedre? Jaj, ezért kellett oly ifjan megválnunk, hogy utolsó legyen az a búcsú nálunk. Nem is búcsú volt az, nem is volt bánatja, mert mikor két gyermek a játszást elhagyja, s megválik, örökre, vagy csak néhány percig, az előttük mindegy. Közönösnek tetszik.
Jut eszembe, ó, jut szende mosolygásod. Te valál a jámbor, én voltam a vásott. Emlékszem szavadra, szőke szép hajadra, fekete szemedre, tetszetős magadra. Mikor atyám elvitt játszani kistársat, kisleányt ígérve, igen, ölő nyársat vitt, hogy növekednél a királyi székre, a nápolyi trónra, igen, mészár székre. Mit használt a gyűrű, melyet a hív anya, hogy acél ne járjon, az ujjadra vonta? Mit az egész bűbáj, csudatékony varázs? Csak minden varázsnál jobb, anyai tanács. Fekszel temetetlen, ha csak elbukásod helyén idegen kéz a földbe nem ásott, kifogál be szemed, kisiratott végig. Ó, ez iszonyú bűn, feljajdul az égig. Nem szabja hegyes tőr, gyalázatos zsineg vete véget korán ifjú éveinek. Nem világos nappal, hanem éjjel, orvul, megejtve, kicsalva, hűtlen női karból. Johanna, Johanna, átkozott feleség, nem feleség, buja, rothasztó feleség, hogyha ezért Isten skarom meg nem büntet, nincs több a világon megtorlani, büntet. Így jönte ki Lajos, hogy tudtára esett szíveteléből valami keveset, de azért búsgonddal terem alatt színig. Soká lesz az, mikor bánata megszűnik. Azonban a rossz hír, s ki a rossz hírt hozta, minden élő lelket nosza felriaszta, felzúdul Budavár, mint a darásfészek, urokért, Lajosért, élni-halni készek. Zsendül a sokaság, a hírt adja, veszi, kit elép, s tovább lél, tudja-e, érdezi. Sok már ugyanannak beszéli negyedszer, akitől maga is hallotta nem egyszer. Ez lovát keresi, szalad az nyergelni, mintha már egyenest harcba kéne menni. Csörög a kard, páncél, fenyeget a lánca. Háború, háború, a nép riadása. Nem soká Budáról, széles hazaszerte a hadra hívó kard, fejét fölemelte, majd ősi szokással, mártva melegvérbe, majd írva pirossal, királyi levélbe, s valahol átvitték, valamerre mentek, lőn háborodása minden rangnak, rendnek. Papa papi széken, nemes a nyeregben, festi a közös gyászt fekete színekben. Azt tartá a levél, hogy bizonyos napra legyenek felgyűlve Budán Szent Jakabra. Időközben a vas mindenfelé duzzadt, köhögött a kohó, a pöröly is izzadt, eke boronástul betegen hevernek. Másra kell az acél, gyilkos hadiszernek, hadi hírtől hízik a paraszt a hűsön, de meleg a műhely, bár a nap ne süssön. Lajos is mindegyre készüléshez látott, csak hamar elhagyta fényes Visegrádot, hova édesanyját látogatni volt fel, kölcsönös panaszban nem sok idő múlt el. Most, Budán székelve, éjt napot egyé tesz, bú elfelejtésül ezer dolgot végez, tart tanácsot, ír vagy csapatokat szemlél, nincs olyan időperc, kibe dolgot nem lél. És már a királyi hadak egy dandárja, budai vérmezőn az indulót várja, zászlói lobognak keleti szellőben, lilion virággal teleírva bőven. Büszke nyakát a strucc magasan felhordja, aranyos patkóját orra között tartja, mellőle a négyes szalag se hiányzik, a kettős kereszt is fodorodva látszik. A király madaras a liliomi mellett, a vezéri zászlót lengeti a szellet, dűlt pajzsa címer két fehér galanddal, e fölött koronás szárnyas ezüst angyal. Hédervári kont az, Miklós főpohárnok itt Lajos vezérül ada e dandárnak, s hogy az indulásra nem hiányzott semmi, lejöve a király tőlük búcsút venni. Nem járatlan út az ismeretlen vadon, hova nektek, úgymond, indulástok vagyon. Mentek Sztíriának és Gyulavásárnak, hol vitéz szomszédim nyílt karokkal várnak. Amerre ti jártok, azt a földet ott a magyar hat fiaim
másszor is tapotta. Hova ímes trucok mostan vezérelnek, ott lenge turulja dicső nagy Etelnek. Értek Udinába, Etele halmára, most is áll a tetőn régi mesés vára. Bal felül a tenger, s Akviléja marad. Esetekbe hozván a ma jós madarat. Jegyzet. Idegen helynevek leírásában, népies műnél, nem követtem se az illető nyelv ortográfiáját, sem egészen a magyar kiejtést. Hagyék rajta némi idegent. Például a C-t nem írtam K-nak, annyit mindenki tud. Vagy az olasz G-t J-nek, mert nagyon elrútítja a neveket. De már a Q-t KV-nek írom, s a hangzókat ékezem. Akkor vette magát a mocsarak népe, hol ma úgy fennhéjáz vízi velencébe. Kerüljétek, mondom-e mocsárcs lakóit, víznek és száraznak kétszínű csúszóit, hanem Páduába útatok vegyétek, a szegény versköltőt el se felejtsétek, kimidőn Etelét istenekhez mérte, kicsibe, hogy mágián nem lakola érte. Jobb felé marad egy völgyi kies róna, ott fekszik Milánó, Mantua, Verona, melyek nagy Etelét most is emlegetik, soha még világ lesz, el sem is feledik. Akkor más idő volt, de ti most már békén jártok Olaszország innenső vidékén, sorba jő Ferrara, Faenza, Rimini, hol az út a tengerpartra fog levinni. Valahol utaztok, valahol átkeltek, azt ne halljam én, hogy bántsatok egy lelket, vagy sarcot vegyetek, vagy ragadozzatok, és szent koronámra szennyet ne hozzatok. De mikor a Trontó vizén áthaladtok, jusson eszetekbe, hogy Nápolyban vagytok. Ott Aquila vára fogad a hegyen túl. Ellenséges földön visz az út ezentúl. Ott a sötét zászló kibontva dagadjon, melyen írva öcsénk halál képe vagyon. Vitézek, fiaim, bízom ti bennetek. Isten vezéreljen, jó utat. Menjetek! Ezt halván a tábor lelkesedve kiált. Éltesse az Isten, éltesse a királyt. Zendül a zeneszó, ropog a hadlába, fényesen kígyózik görbe völgy torkába. A király ellenben visszament Budára, hova országgyűlést rendelt Péter párra. Nem lesz ott kímélve se csapat, sem költség. Egy hang lesz a gyűlés, abban semmi kétség. Másfelül az udvar, királyné udvara régi Visegrádon gyászba merül vala. Mert mostan az özvegy, Károly nagy királyé, ott tartja lakását Erzsébet királyné. Visegrád, Visegrád, hol a hajdani fényed, magas fellege várat, parti építményed, Dunapart hosszában kerti ékességed, mérföldekre nyúló párduclatta nyéked. Ott, hol négy királynak azon időtájba megfért volna minden udvari pompája, meg sem töltve bizony, negyedfél száz termét, most róka fisunnyog, ássa kicsinyvermét. Nem nézle kevélyen a Dunára kapu, belül is a zöld tért, gazveri fel, lapu, oda van a lépcsők márvány büszkesége, nyolc egész nagy ölnyi pazar szélessége, s a négyszögű udvar eme lépcsők felett, 40 láb magasan, hely, az is oda lett, nem ragyog a földje márvány kirakással, nincs beárnyékolva illatozó hársal, nem is veszi körül nagy paloták szárnya, 100 meg 100 ablakkal a kies Dunára, maga a koronát féltő hegyi fészek, az is összeomlott, letörék a vészek. Jegyzet. A régi Visegrád leírását Olá Miklós után adom, amint még ő látta.
De mi haszna borong rajta képzeletem? Siratódalommal föl nem építhetem. Nos hát, a királyné visegrádi háza Endre herceg után öltözött mélygyászba. Ottan a csillámló fejedelmi pompa büszke ábrázatját feketébe vonta, s a bú, mintha ülné királyi ünnepét, felvette magára legszebb öltözetét. Halván a gonosz hírt, seregesen gyűltek királyné asszonyhoz nemes úri hölgyek, hajadon és özvegy, és kinek a férje fő-fő rangot visel, fiatalja, vénye, jártak hosszú sorral a nagy palotákban, vetekedve, mint egy szomorú pompában. Szaporíták versent a királyné jajját, hangosabbá téve szózatos fájdalmát. Számtalan sok gyertya, mint egy-egy szövétnek, hófehér viaszból, éjjel-nappal égnek, s nagy öreg harangok virradattól estig a tornyok falait szinte megrepesztik. Mége hossza nincsen a gyászos menetnek, minden nap azt vélnéd, egy királyt temetnek, mondatik minden nap búsan zengő mise, annyi pazarpompát nem látott senki se. Maga a királyné földig gyászruhába minden nap misére megy a kápolnába, mely a paloták közt állval a középen, remek építéssel a várhegy tövében. Koldusok, szegények, fölemelt süveggel gyülekeztek oda minden áldott reggel, a királyné pedig alamizsnát oszta, ki utána sok pénzt három leány hozta. Azelőtt sem sajnált ugyan ő felsége adakozni bőven Isten dicsőségre, de most adományát tízszeresen adja, hogy legyen Istennél több a foganatja. Klastrom emelkedik, fényes templom épül, ne kíméljék, úgymond, telik az övéből, jut is abból minden papnak és barátnak. Az Isten szolgái szűk időt nem látnak. De mikor bevonul éji rejtekébe, nem hagyja nyugodni véres múltak képe. Ősz férfi vonaglik, ágykárpitja megett, s haldokolva hörgi. Gyermekért, gyermeket! Zálcs Felicián az, követi családja. Őket hosszú sorral a királyné látja. Szomorú az eset, miről egy időben zengval a bús ének landban, hegedőben. Zálcs Nádor ebédnél palotába ronta, amért a királyné lányát ifjonta átaladá öccse buja szerelmének. Így tartja felőle a hegedős ének. Kardrántva rohant a gyermekinek érte, de csak a királyné jobb ujjait érte. Zácsot ezért őrök ott helybe levágák. Aztán negyedízig minden rokonságát. E kép üldözi most. A Feliciáné. Emiatt nem nyugszik Erzsébet királyné, hogy szörnyű halált halt kedves fia Endre. Csak egyéb csapás is ne követné rendre. De Lajos, ártatlan emez átkostetben, vala bosszú álló kemény készületben, a nemesség is már csapatait hozza, száz vagy ezer számmal, kire hogy van osztva. Ó, ha ecsetem most méltó lenne rátok, Lajoshoz seregrő, régi nagy családok. Összefoghatnálak egy bűbájos körben, hol magát az utód lássa, mint tükörben. De sem a képírót siker nem biztatja, sem az idő és hely mostan ki nem adja, legyen elég pusztán nevek érintése, mint tavon a föcske szárnya legyintése. Ott lebeg a lacfi hószínű sárkánya, messze kis erdélyből hozta ezüst szárnya. Maga István vajda feje a csapatnak, fiai, testvéri, tőle nem maradnak. Mint egy büszke folyam ágabogát vonja, követé a vajdát sok hősi rokonja, Lacfi Endre, Miklós, Pál, Mihály, testvérek. Osztályosi, Apor László nagy nevének. Ő az, István vajda, koronás erdélyé, kit Lajos e harcban teve fővezérré. Nem ifjú, nem vén. Haja vegyes ősszel. Barna férfi erő, tiszta ezüst ésszel. Bölcs vezér, tanács, de bátor erős harcfi példabeszéddé vált.
Ez második lacfi. Így szokás nagyítva hímet varni róla, nem szokás azonban menni szórószóra. Ott van a Hű Miklós. A nádor giléti, vele jött az öccse és két fia néki. Címerül egy rózsa hat levelét hozta benne pajzs, fehérre, feketére osztva. Mit jelente két szín? Mi jóslata ennek? Ember, a sors útját mondod véletlennek. Két mező fekete, ugyanannyi tiszta. E négy bajnok közül kettő nem tér vissza. Ott van a geréni, s homonnai druget. Nádor öccse, Miklós vezeté ezeket. Olasz vér, de vegyült magyar anyatejjel. Lobogója díszlik a hét seregéjjel. Távolabb csoportoz budaméri konya. Széchenyi ősfának hajtása rokona. Címere jelenti, az oroszlán rajta keresztet emelvén, hogy Széchenyi fajta. Hozza Bánfi büszkén busa ökre szarvát. Miklós fia bánnak, maga is bán, horvát. Andrási Temesből címert hoza szinte, koronás két arszlán és kardos levente. Amaz Andorás túl származik egy család, hirdeti a címer ennek viadalát, mikoron fejére száll a Szent Istvánnak az első korona, az első királynak. Ünnepel Esztergom, mint a haza szíve. Ott az ország nagyja meg a külföld színe, papi és világi fejedelmi vendég. Kemény láncsatörő, bajvívó leventék. Aznap örömére vittanak egymással egy idegen bajnok Székely Andorással, ki fejét Amannak vállastul leszelte, címerét Istvántól ím ezokon nyerte. Ott lebeg az ászlón Drágfi vasmacskája, a nádas dinádja, koronás kacsája. Ott a hegedű pajzs, melyet ama gazdag Bebek István és György Dancs fiai hoztak. Jól juhászkodott ám ősapja ezeknek, hol sajó vizével összefoly a csetnek. Tündér adományból rak a hét szép várat. Címere a tündér. Csuda asszonyállat. Jegyzet. A groteszk alakot tündérnek vagy angyalnak nézhetni Bebek címer pajzsán, melyet csak rajzban láttam. Messziről mutatja Lukácsot, Bertalant, fekete mezőn le, három fehér galand, hogy ők, a ma híres nagy héderváriak, Kont Miklóssal vérént való atyafiak. De Ugrin fiának, mert ez már új laki, pajzsán keresztbe folynak a szalagi, melyet egy koronás szárnyas angyal őriz. Törzs apja ez ágnak hédervári Lőrinc. Hozza Széchi Miklós a maga dandárját. Kétfejű nagy sassat teregeti szárnyát, vele bajnok öccse, az ifjú Ivánka. Ivánka az ifjú, Vasmegye virága. Szubics fia Pál is, már új neve Zrini, siet apja derékhadait felvinni. Pajzsán a két szárny Zrini serénységet, jelöl a kőbástya Zrini keménységet. Hegyezi saskörmét Kanizsai János, fekete félszárnya vérmezőben száldos. A rozgonyi fénix förödik tollában. Draskovicsén két sas, páros oroszlány van. E zászlós urakkal sok nemes dalia összegyűlt, sok régi nagy nemzetség fia, Csapi, Gúti, Kemény, jelesebb közüle, s két forgács fiúk itt, Bebek Anna szűle. Pajzsukon a tenger aranyhajú lánya, nem Mária, bizony magyarok királya, mesztelen akarja, vállai és melle, mintha övig éppen a habokból kelne. Festés, neki látja, nézi elevennek, ha leány elfordul, ifjú örvend ennek. Szeme egy-két percig rajta vesz a képen. Forgács Andor kapta. Elmondom, miképpen. Omlik a tatár nyíl felhőszakadása, messzi földre hallik jégeső zúgása, a sajó út nélkül tántorog, mint részeg, vérükkel itatják jó magyar vitézek. Vérbe alkonyult le a nap is muhinál, veszve, veszve minden, Béla fut, a király,
Huttába két forgács födezi testével, majd csak egyik, Andor bátyja elestével. És már nem biztos vára, se Zneo, se Gimes, tovább a királlyal fut az ifjú nemes, távol Adriába tenger szigetére, hol Béla, mint vert vad, kipihenhet végre. Ott egy nap az ifjú, hogy a parton jára, ím zátonyon ülve, tengerhableánya. Nagy haját fésüli, aranytündöklésű hajából aranyport szikráztat a fésű. Hattyú ingét forgács mihelyest meglelte, neki sem kellett több, gyorsan felölelte. Megijedt a habok tündér Ilonája, hogy idegen kézen hattyúi ruhája. Kérte, adná vissza. Nagyon szépen kérte. Odadom, szólt forgács. Ha megcsókolsz, érte. Nem, halandó, azt nem. Jobbat teszek annál. Egy tündéri csóktól hamar elhervadnál. Nem, halandó, azt nem. De ha tudni vágyol, mit rejt a jövendő, ez a sűrű fátyol, ám halljad. Azonban övig a kékellő vízben közelebb jött, s így danol a sellő. Egy fiatal fának látom erős törzsét, melyet annyi század vihara sem tör szét, inkább lombosítja minden újabb tavasz. Örvendj, ifjú ember, te vagy az. Te vagy az. Nőni fog családod fényben és hírnévben. Gyökere izmosul királyi hűségben. Valamíg az Árpád fejedelmi vérit, még csak harmad ízen sírba nem kísérik. Akkor új király fog érkezni habomon, s fölemeli székét az előbbi romon. Lajos, Lajos, Lajos lészen fia ennek, kit nevez a magyar nagynak, egyetlennek. 40 év forog le, közel egy fél század, hogy ő sírba viszi a királyi házat. Haj, mert egy családon vér nehezül, s átok, melyet a leányán teljesedni látok. Forgács lészen az is, forgács ki megóvja, hogy bitang kézre ne jusson árva trónja. Hiába, hiába, súlyos a vér átok. Zavarodik a víz, zagyva képet látok. Így zeng, de süketnek vízi leány dalja, mert az utóját már a vitéz nem hallja. Lebocsátál lankat tetemit a fűre, s elaludt, mint a tej, szépen, ahogy őre. Most a leány kiszállt, nem habozás nélkül, szégyelte magát az aluvó vitéztől, hattyú ingét gyorsan szép testire ölté, szárnya csattogása Andort is felkölté. Mohon kap az ifjú a szép sellő után, mintha álom után, hiú sellő után, soká még a parton tünelődve jára, majd íratta képét őse pajzsára. Örömest engedte azt hordani Béla mindenütt, hol később megfordult a céla. Hadban, öklelésben, párbajon és tornán, sátoron, pecséten, zászlón, sírja ormán. Most utódja, Miklós, vele öccse András viseli a címert, két fiatal forgács. Berényi pedig jött fürge mókusával, révai tátongó fenefarkasával, sárkány fogokat hoz bátori, szokoli, butkai, s ahányan e törzs ágrokoni. Csáki fölismerszik véres emberfőrül, Lóránt fia Lóránt fakadó fatőrül. Hozza homály ökrét kékmezőn balassa, zászlós frangepánnak röpül tarka sassa, garai kígyója mérgesen növekszik, ama betlenéhez hasonlónak tetszik. Egyszerű a zudár sejtes ablakolma, melyezti galambját a telegdi sólyma. Nádasdír utcája Gersei Petőnek, e két nemes ágat hirdeti egytőnek. Hát még ama nyilas bocskai oroszlány, a majtényi teve, a vicai sas szárny, büdi bújdosója a csetneki halak, kisvárdai kígyó, mely farkába harap. Mondja-e Szent Györgyi zászlaját, csillagját, apafi szőlőjét,
kardra szúrt sisakját, a dersfi oroszlánt, a szírmai rákot, a rajcsányi medvét, az egész világot? Ki győzné ezeket szedni Laistromba, hogy a dalszövése ne legyen goromba? Nagy erdő ez együtt, ennyi sok családfa viruló díszében, mind egyszerre látva. Emesz fiatal még, az terepéi immár, sudarán sasfészkel, barna felleg himbál, csonkítva lenyesve hajt amaz új ágat, mai nap is élő díszes unokákat. De ti, kikinek ősét a dal édes gondja nem hízelgő versel koszorúba fonja, felhat-e hozzátok az egyszerű ének, egyszerű kebléből a népemberének? Vagy hazai lantra fületek már gyönge? Föl sem veszitek bár neveteket zöngje? Sír bennem a lélek, és a mai kortól vigaszképpen a múlt dicsőséghez fordul. Most a kopasz róna rákoson virágzik, most buborékot hány, sátortúl nem látszik, most lobog a zászló ezerféle színben, rajlik a vidornép, csillog, villog minden, messze a mezőnek fakó meze füstöl, porfellek kavarog, melyben a ló prüszköl, egyút az egész táj, a csapatok gyűlnek, mint haragos felhők, egymásba vegyülnek. Ott van, ami csillog, ott van, ami ékszer, mit csak a szem láthat, s nem láthat elégszer, ott hányja virágát mindenik nemzetség. Ki tesz a királyért a magyar nemesség? Maga, lova fényes, paripája kényes, Arábia szülte vagy tatárvadménes. Nem sok a gyalogszer, legtöbbje lovashad. Kiféle? Miféle? Címerén olvashad. De a vármegyékből szinte sok jó láncsa gyűl egy gyalogszerrel, hogy Nápolyt meglássa. Itt is, ott is mozog, hullámlik egy csapat, mint búzavetés, ha szélben árad, s apad. Ezek nem címerrel, bokrodzó sisakkal, jöttek suta fővel, egyszerű sipakkal. De azért kemény nép. Szívök, mint huszári. Nem tehetnek róla, ha gyalog kell járni. Ti is feljövétek, barna kunok, jászok, szemes, ügyes, virgonc, nyílvető íjászok, vagy nehéz ostromban faltörő bakosok, mikor öklelőznek a várdöntőkosok. Lajos e hadakkal maga tábort járat, legelőbb talpon van, legutolszór fárad, futtatja egész nap, zavarja seregét, porolván a puszta fakó köpenyegét. Hely, micsoda roppant óriás madár ez, széles szárnyaival csak a földön jár ez. Kiteríti néha, mint valami héja, mérföldet kanyarít egyszeri karéja. Összecsapja megint hegyesen, mint fecske, úgy búvik előre hosszú, vékony teste, kanyarodik, szélt vesz, ritkul, összeforrad, mintha egy élő test von, az egész sorhad. Mintha egy élő test, földön kúszó sárkány, mintha bárány fellek, sokszínű szivárvány, lendül a sok zászló, maga fogta szélben, majd egymás után, majd ezer is egy szélben. Sárga lován Lajos maga úgy cikázik, mint mikor a gyermek tükörfénnyel játszik. Futos a had előtt, mint egy futó csillag, ragyogó sisakján, nagy fekete tollak. De izzó nap után, mikor a hév enyhül, a lovag is fáradt, meg a ló is renyhül, vissza sátraikhoz vidám lakomára széled a poros nép, a lihegő pára. Füstkoronát tesz fel valamennyi sátor, majd egy-egy tűzfény is a sötétben, bátor, kuncsorgó juhász nép támogatva botját, messzűnen irigyli ezek állapotját.